Szervusztok, üdvözöllek benneteket a Haladó Podcastnak a következő epizódjában, ahol egy fiatal ember lesz a vendégem, aki fiatal kora ellenére már nagyon szép sikereket ért el. Fogunk ezekről is beszélgetni, és hát nagyon sok minden másról. De mielőtt belekezdenénk az adásba, kérek mindenkit, hogy aki még esetleg nem iratkozott fel a podcastra, az tegye ezt meg, mert a csatornának sokat számít az, ha a feliratkozók száma is növekszik. Illetve, hogyha szeretnétek támogatni a podcasteket, akkor a leírásban szereplő linkek valamelyikén megtehetitek, vagy akár egy szuper köszönet gombot, de ha kommenteltek, vagy egy lájkot nyomtok, azt is megköszönöm. Köszönöm még a Twire Studiónak a lehetőséget, hogy biztosítja a helyszínét, illetve a technikáját ennek a podcast adásnak is, amelynek a vendége ma Bakó Péter. Szeretettel köszöntelek, Peti. Üdvözöllek. Mondtam, hogy ne beszéljünk róla, de hát én nem bírom magamba tartani, őszinte gyerek vagyok. Megint ezt a rohadt rec gombot elfelejtettem megnyomni, és már jó 10 perce beszélgettünk, amikor ránéztem, és eszembe jutott a Tomi, mikor mondta a vörös szárnyú keszeget. De annak vörösnek kell lenni, akkor is, ha észrevettem, csak ott hamarabb egy kicsit. Hát még tanulnom kell nekem is ezt a szakmát. Egy kicsit beszélgessünk már arról, hogy hogyan indultál te el a horgászat útján. Sokan tudják már rólam, hogy apukám révén, apukám horgászott. Igaz, nem volt versenyző. Versenyző volt, de nem élversenyző. Legalábbis nem ebben a sportban, mert tollaslabdában apukám is, meg anyukám is élversenyzett, vagy élsportolt. Horgászatban nyilván egyikőjük sem, apukám sem. Viszont amikor nagyon pici voltam, akkor hobbiból versenyzett pecetussal, meg ilyen haldoládó versenyeken, meg ilyen egyéb kisebb versenyeken, akkor még ilyen OB-k, meg ilyesmik voltak, de hát apukám nem is nagyon tudott, szerintem nem, hogy még indult volna. És amikor egészen kicsi voltam, még szerintem iskolás sem, általános iskolás sem, ilyen 4-5 évesen, emlékszem, előző este apa ment szombaton versenyhez, és én pénteken ott hisztiztem, sírtam, bőgtem, mindent csináltam, csak hagyj messek vele. Nem mint versenyző, hanem hogy megnézni, hogy milyen egy ilyen. Nagyon vonzott engem a természet. És hát ez addig tartott, meg addig hisztiztem, meg mindent csináltam, hogy nagy nehezen apukám, anyukám belement hosszú vitatkozás után, hogy a gyerek meg fog fázni, beteg lesz, minden baja lesz, kimarad majd az iskolából emiatt, de aztán valahogy engedtek a nyomásnak, amit én generáltam a hisztimmel, és elvittek erre a bizonyos versenyre, ahol ugye csak apukám indult. Na, ez egészen a következő hétig tartott, mert a következő héten már szintén egy hetes hisztit követően bekönyörgtem magamat, hogy engem is nevezzen be. Hát akkor még nem voltak ilyen gyerekkategóriák, meg ilyesmi, ezeken kisebb versenyekkel beneveztek a felnőttbe, de hát én mindenképpen akartam, és emlékszem, hogy anyukám, apukám engem egy hétig készített fel arra, hogy oké, kisfiam, menjél, de hát azért ezek felnőttek, szóval itt ne azt, hogy ne várj nagy izéket, de hát te most oda pofonért mész, vagy hogy is fogalmazok, mondtam, engem nem ez érdekel, hanem azt, hogy úgy küzdjek valamiért, és hogy horgásszak, természetben legyek, menjek apukámmal, akinek nagyon tetszett a hobbija, és hát nagy nehezen elvittek el az első versenyen. Már pontosan nem emlékszem, hogy hol volt, meg mi volt maga a verseny, csak arra, hogy amikor hazaértem, onnan vannak a következő emlékképem a hazaérésről van, hogy eszméletlen boldog voltam. Nem tudom, hanyadik lettem, de azt tudom, hogy fogtam halat, az nem tudom miknek, de hogy fogtam halat, és nagyon boldogan távoztam, és már nagyon vártam a következő heti versenyt. Ilyen hetente ugye egy verseny volt minden hétvégén, ebben a nyári időszakban, tavasz volt, nem tudom, teljesen mindegy, hogy hú, csak teljenek el a hétköznapok, és hagyd mássak a újra apával versenyezni. És akkor azt hiszem, hogy pont egy páros verseny volt, ahol apának volt párja, Dúlján Tibornak hívták, vagy hívják, és hát szegényt kitúrtam. Szóval, hogy ugye ő volt apa társa, és én lettem Dúlján Tibi helyett a apának a társa, a páros versenyen. Ezt sem tudom, hogy hol volt, meg mi volt az eredmény, csak tudom, hogy az apának is azért biztos nagy dolog volt, hogy a fiával, aki igaz, hogy csak 4 vagy 5 éves, de hogy együtt versenyeztük, és akkor jártunk évekig páros versenyeknél amatőr szinten, de hát ez így szerintem megpecsétette a karrieremet, mert minden egyes versenyre úgy tértem haza, hogy egyik szemem az nagyon-nagyon-nagyon nevetett, a másik nagyon sírt, hogy még egy hetet kell várnom a következőre. Nagyon gyorsan belecsöppentél akkor ugye a versenyzésbe, de hát azért a versenyzés előtt volt valami, ami megfogott a horgászatba, tehát biztos nem a versenyzés. Emlékszel arra, hogy amikor először horgászbotot fogtál a kezedbe, vagy az első halacskára, vagy egyáltalán mi az, ami megfogott a pecába téged egész apró gyerekként? Ez ettől egy kicsit összetettebb, szóval megfogott a halacska is, ahogy te fogalmaztál, meg minden, de leginkább engem a természet közelsége az, hogy
a mai napig tudok örülni mindennek, évszakok változásának a velejárójával, hogy a fáról összehullanak a falevelek, és ez milyen gyönyörű tud lenni, vagy tavasszal a virágzás, a falevél, ahogy megjelenik a fákon, nyáron a forróságban minden más, nyilván az a strandszezonnal együtt járó dolog, és a tényleg is vannak szépsége, tejet is nagyon szeretem, nagyon sokszor horgáztam, főleg régebben, amikor még volt hó, egy 10 pár éve, hogy a hóba horgászni, mekkora feeling, hogy esik rá a hó, és mégsem ázik el semmi, majd csak miután elolvadt az este, vagy nem tudom, valamikor a ruhám, de hogy a gyönyörű dolog szerintem hóesésbe horgász, és engem a természet közelsége fogott meg a pecába, és azután jött, ez vonzott engem ki a tópartra, és amikor már tóparton voltam, akkor jött minden más, például a halak, a vízközelség, meg a minden más, ami a horgászattal jár, és akkor most belemehetnénk ilyen apró részletekbe, hogy kapás, meg halfárasztás a halnak, amikor az első megpillantás, hogy fárasztom, és most valami mekkora hal van a horgon, és akkor feljön egy nagyobb hal, annak a izgalma, szóval fárasztás izgalma, és most nem arra gondolok, hogy küzdök, hanem arra, hogy na most mekkora hallal küzdök, és amikor a halnak a megpillantása előtti pár másodperc, szerintem ez az egyik legizgalmasabb dolog a fárasztásban, és ezek a kis apró dolgok vozzottak engem ki a vízpartra, és ezért lettem horgász. Azt nem mondom, hogy versenyhorgász ezért lettem, de horgász ezért lettem. Szerencsé akkor egyébként, hogy fater horgászni vitt ki, mert ha mondjuk természetjáró lett volna, akkor lehet, hogy most hegymászó lennél ebből a természet szeretetből. Azt nem tudjuk, hogy szerencse vagy nem szerencse, lehet, hogy ott is megtalálnám azt, amit szeretek, de hogy semmiképpen nem mondanám magamat szerencsétlennek vagy pekkesnek, az biztos, hogy nagyon szeretem azt, amit csinálok, és remélem nagyon sokáig fogom tudni csinálni, de én azt gondolom, hogy kiváltságos dolog horgásznak lenni, versenyhorgásznak, főleg ebben a mai világban, mert nagyon elmentünk ugye a számítógépes, mesterséges intelligencia irányába, ami nem feltétlen baj, ebben nem szeretnék állást foglalni, de a természethez közel lenni, azt gondolom, hogy ez manapság ritka, és hogy én ebből ezt tudom csinálni a mindennapokban, szerintem ez óriási szerencse számomra. Szóval... Az a jó ebben, amit mondasz, hogy amikor te kisgyerek voltál, akkor ettől meg tudtad magad kímélni, vagy ettől meg tudtak kímélni a szüleid, és akkor voltál a természetben, mert akkor igazán veszélyes, amikor még egészen pici. Akkor szeretették meg velem, igen, és ez úgy végigkíséri, azt gondolom, hogy lehetséges az elkövetkezendő 50 évemet, meg az elmúlt 20 évemet. És ez kisgyerekkorban dől el, nyilván a szüleim nyomására, és ők azért azt gondolom, hogy ha valamit, ezt nagyon jól csinálták, hogy tényleg nagyon megszerettették velem a természetet. Mindig faterral jártál horgászni, vagy volt valami gyerekbrancs, akihez utána csapódtál? Mert én falun nőttem fel, és mi bandába jártunk sokat. Hát erre csak annyit tudok mondani, hogy irigyellek téged, mert most ezt nem úgy értem, hogy faterral meg a családdal nem volt jó horgászni. Mindig családdal, leginkább apával horgáztam, de nagyon hiányzik, és hiányzott is az a kor, vagy az a dolog, hogy én a barátokkal, velem egykorúakkal menjek horgászni. Manapság megvan, most vagyok 24 éves, hogy járok 20 évesekkel, 30 éves, 31-2 éves emberekkel pecázni, de most már a versenyzés miatt, szóval versenyző társakkal megyünk el helyszínre edzeni, vagy bármi, nem pedig úgymond, hogy te is fogalmaztál, buliból, partiból, hogy majd mi megbeszéljük az élet nagy dolgait a horgászbot mellett, vagy a vízparton. Ez nagyon hiányzik az én életemből. Én ugye Pesten nőttem föl, és ott nem volt akkora divat fiatalkorban horgászni. Nagyon vicces, mert amikor a suliba jártam, mindenki megvetette úgymond a horgászatot. Velem egykorúak is, meg egyébként még sokszor a tanáraim is volt sok tanárom, aki nagyon-nagyon-nagyon támogatott, de volt, aki úgy elítélte. És érdekes, hogy így kicsit idősödtünk, ugye egyszerre ők is velem egykorúak voltak, most beszélünk arról, hogy 16 évesen volt az, amikor tényleg megvetették ezt az egészet, hogy rám írtak ilyen 20 pár éves koromban, az egy 7-8 évvel, 6-7-8 évvel később, így rám írtak, hogy figyelj, csak nem mennénk el egyszer együtt horgászni. Szóval, hogy idősödtek és kinőttek ebbe a számítógépezésből, már megvoltak a bulizás, már megvoltak a hétvégi piázások a kocsmába, és ezeken túlendült a korosztályom, vagy más dolgok is fontosak lettek, akkor megkerestek, hogy figyelj, csak nem megyünk el horgászni. Most nyilván így már nem ugyanaz, mint amikor azért jönnek el, vagy azért megyünk el horgászni 10 évesen, mert hogy mindenki akarja, hanem hogy ugye hiánypótló cselekvésként nem pont ugyanaz, mint amikor egy 6-8 fős társaság a vidéken vagy bárhol máshol összeül és elmegy pecázni. Nekem ez hiányzott és hiányzik is.
És amit említetted, hogy a többiek addig buliztak, amíg te horgáztál. Maga a buli része nem hiányzik, tehát az kimaradt neked a fiatalságodból teljesen, vagy elcsúszott, és egy kicsit később azért bepótoltad? Abszolút nem hiányzott, szóval én most vagyok 24 éves, és ez mondjuk úgy mondom neked, ilyen 21-2 éves koromig egyáltalán nem is gondoltam rá, hogy bulizás, vagy piálás, vagy bármi más, ezekre nem gondoltam. Hiányozni fog, teljesen kimaradt az én életemből. És érdekes, hogy én meg most kerültem abba, hogy nekik a horgászat, meg a természet, hogy rájöttek, hogy hiányzik, nekem meg rájöttem az, hogy kicsit hiányzik az a fiatalkor, úgymond tényleg ez a bandázás, és akkor logjunk együtt, menjünk akár piálni, vagy bulizni, vagy bármi. Ez ugye kicsit elkezdett hiányozni. Nem mondom, hogy bepótlom, vagy olyan szinten hiányzik, hogy megbántam a döntésemet, egyáltalán nem, szóval ilyenről szó sincs, csak az úgy elkezdett, hogy furán, hogy hát az egy-két dologból kimaradtam, hogy be lehet, nem kellett volna, viszont akkor meg nem biztos, hogy itt tartanék a horgászatba, ahol most tartok. Szóval a döntésem az egyértelműen pozitívnak vélem, és úgy vélem, hogy jó döntést hoztam, de a kérdéseddel a válasz azért úgy néha hiányzik, vagy hiányzott. Nem járok most se bulizni, de mondjuk azért a mostani horgászokkal néha kiengedjük a fáradt gőzt. Egy kicsit kanyarodjunk vissza az egészen pici Petikéhez, ugye nem mondtam a műsor elején, de mi elég régóta ismerjük már egymást. Hát majdnem 20 éve. Igen. És olvastam nagyon sok cikket, hiszen majd oda fogom neked adni, kinyomtattam az összes általad, vagy veled kapcsolatban megjelent írást, és nagyon-nagyon sok az írásos anyag rólad, majd szépen végigmegyünk így apránként rajta, de szerepelt benne egy olyan aranyos kis történet, amikor te még nagyon kicsike voltál, és elmentetek Fatárral horgászni. És nem volt ritka dolog. Igen, és nem tudtad a nevedet még akkor leírni sem, és a halőr nem akart beengedni horgászni, vagy halat nem akarta, hogy elvigyél, és akkor ott volt egy ilyen kis sírásos történet. Erre emlékszel? Erre bizonyos foltok megvannak, nagyon pici voltam, ilyen 4 éves lehettem, szerintem akkor szabadultam ki az óvodába, vagy mentem iskolába, az a kor. És az egészen pontosan úgy volt, hogy mentünk volna horgászni apába, vagy mentünk is horgászni apába egy téli napon, szombaton, ugye apa dolgozott hétköznap, és akkor minden hétvégén horgáztunk. Legalább egyet, de inkább 2-ket. Szóval nekem az évi közel 100 peca, az meg volt, mert minden hétvégén időjárástól, mindentől függetlenül apának, meg nekem mennünk kellett horgászni. Ezt a család elfogadta, anya elfogadta, hogy apa távol van. Ez egy ilyen szent dolog volt nekünk a hétvégén. És akkor péntek délután már erre készültünk, elmentünk bevásárolni horgászból, vettünk szendvicseket, vagy szendvicsnek valókat, és akkor együtt elkészítettünk, nagyon rákészültünk. Ez egy ilyen nagyon fontos dolog volt a mi életünkben. Odaértünk a tópartra, és volt ilyen bejelentkező lap, akkor még divat volt egy A4-es lapra, akkor mikor érkeztünk, dátum, horgász neve, és akkor az aláírás, és akkor ugye ezt nekem apa kitöltötte, és akkor egy halőr személyében, vagy halőr társaságában. Azt hiszem a Csömöri tavon voltunk, és hát akkor apa kitöltötte, és akkor mondta a halőr, hogy oda került az én aláírásomhoz a dolog, akkor írjam alá, hát, és akkor mondta apa, hát de 4-5 éves, hát még tollat nem tudja, hogy kell fogni, nem hogy aláírni. De a halőr csak viccelt, szóval ő próbált engem megnevettetni, hogy hát jó van, akkor kisember, addig nem horgászhatsz, meg nem tud aláírni. De közben nevetett, apa is nevetett, na hát én nem. Szóval ezt olyan szinten zokon vettem, hogy ott nem tudom, meddig zokogtam, bőgtem, a halőr meg szegény teljesen sokba került, mert ő engem meg akart nevettetni, egy ilyen jókedvű ember volt, csak hát éppenséggel nem sült el jól a poénja. Viszont ez egy olyan motivációt adott nekem az elkövetkezendő 1 hétre a következő horgászatig, hogy megtanuljak írni. Hát nyilván egy 4 éves ember nem fog tudni megtanulni írni 1 hét alatt, de legtanultam 4 betűt leírni, mindenféle krikszkrakszal, ilyen nagyon csúnya betűvel, hogy Peti. Ennyit tudtam nagyon nyomtatott betűkkel, de ez egy hétnek a szenvedése volt, ott szüleimet abban az 1 hétben azért nem irigylem, mert hát ott, hogy is fogalmazzak, ami ott volt, az ő elmondásuk szerint is, meg úgy én is emlékszem le, a hisztisztemben hát nagyon nem ment, hát nem tudtam a tollat megfogni, meg társát, 5 éves lehettem, vagy valami ilyesmi, de nekem meg kellett tanulnom 5 nap alatt leírni azt, hogy Peti, hogy alá tudjak írni, és akkor visszamentünk következő alkalommal, akkor halőr már nem kérte, hogy írjam el, de én mondtam, most már tudok írni, és jöhetek horgászni. És akkor megvolt ez a dolog, hogy végre saját önálló aláírásom lett. Nyilván hát semmi aláírás nem volt mondható, de én 4 évesen be tudtam jelentkezni arra, hogy horgászhassak.
Igen, és hát nagyon korán elkezdtél versenyezni, és én emlékszem az első korai versenyekre még Fater horgászott, aztán egyszer csak ő letette a botot, tehát ő már nem is horgászott, hanem te ültél be helyette, és onnantól apva az a háttered volt, úgymond. Ő volt, aki hordott a versenyekre. És hát ilyen amatőr versenyekre emlékszem, hogy nagyon hamar megcsillantottad azért úgymond az erényeidet, és amire én még emlékszem, hogy amikor találkoztunk a vízparton, és odajöttél kezet fogni, akkor egy picike voltál nyilván, és ilyen borzasztó határozottan, tehát mint aki tényleg olyan határozottan szorítottad meg az ember kezét, hogy csak lestünk erre, nem tudom, emlékszel-e, hogy ez egy ilyen szokásod volt. Biztos mondta Peter, hogy meg kell rendesen fogni Petike. Igen, egy emlékszem. Hát, azért oda kerültem, előbb kerültem oda, mint ahogy én tudtam volna olvasni, vagy írni. Hát még iskoláskorom előtt már versenyeztem feltek között. És hát nekem ott az volt bennem, erre úgy nagyjából emlékszem, hogy úristen, mit fognak itt rólam gondolni, örültem, mekkora gyerekként, így néztem föl a bemaluk óriásokra, rátok, és hogy most mit fognak gondolni, nekem most helyt kell állnom, mint egy férfi. Hát most engem nem lehetett itt a kísérlek, nekem valamit most mit produkálnom kell, nem szeretnék leégni, vagy beégni, és akkor emlékszem, apával beszélgettünk olyan dolgokról, igen, fiam, odamész, köszönsz, kezet fogsz, és itt kezdődik minden. Utána jön majd csak a horgászat, meg a minden más. Ezek az alapdolgok, de csak igyekeztem helytállni. Hát ez többé-kevésbé sikerült, volt, hogy nem, és akkor meg is kaptam a magamét, teljesen jogosan is. De azért ott fiatalon nagy volt a nyomás arra, hogy tényleg helytálljak idős, komoly emberek között, mint tényleg ti voltatok. Akkor már ilyen benned volt ez a győzelmi vágy, hogy mindenáron győzni szerettél volna, vagy még akkor még egy jót akartál horgászni, vagy versenyezni, vagy már akkor is azért jöttél a felnőttek közé küzdeni, mert te meg akartad mutatni, hogy te ügyesebb vagy, mint a többi? Én mindig is egy ilyen versenyző típus voltam, és nem csak a horgászatban, hanem így sokszor kinevetnek engem barátaim, vagy hozzám közel állók azért, hogy én úgy mindenben, vagy mit tudom, kérj feljebb a lépcsőn, és akkor. De most ez ilyen nyilván poén, szóval nem ennyire drasztikus, vagy nem ennyire komoly, de én mindig is versenyző típus voltam, de egyébként azt gondolom, hogy bármilyen sportról van szó, élversenyző, aki nem tud lenni, annélkül, hogy ne lenne benne valami versenyzői ösztön, vagy ilyen versenyszellem, úgymond mindenben, szóval, hogy ha nincs benne meg ez a versenyfeeling, akkor nem lesz élversenyző, vagy élsportoló nem lesz. Mindig is egy versenyző típus voltam, és szerintem ez már megvolt bennem kiskorban is. Mindig is szerettem azt fejlődni, és most nem az, hogy másoknál legyek jobb, hanem hogy én legyek jobb saját magamnál. Ez a mai napig ez motivál, hogy sok konfliktusom van abból, hogy ezt most mondom, hogy mostani korban, sok konfliktusom van abból, hogy csinálok egy szektor egyes, vagy egy tó egyes, nyerek, de nem vagyok elégedett, nem vagyok boldog, mert hogy érzem azt, hogy oké, most ez lehet elég volt, vagy szerencsés voltam, vagy bármit, de hogy én a saját teljesítményemmel attól függetlenül, hogy szerepeltem, nyertem, vagy nem nyertem, nem vagyok elégedett, hanem még többet szeretnék, mert én azt gondolom, hogy a fejlődéshez ez vezet, ez a gondolat, mert de nyilván ebből van konfliktus, mert ha éppen egy olyan emberrel beszélgetek, akiről nem tudom, hogy aznap rosszat csinált, mert akkor még nem vagyok értesült, és közben meg panaszkodok úgy, hogy egyet csináltam, ez sokszor nem jön ki jól, és ebben biztos fejlődnöm kell, hogy kommunikáció ezen részében, viszont saját magamat is szeretném fejleszteni azáltal, hogy mögé nézek az eredményeimnek is, függetlenül attól, hogy jó vagy rossz. Amit mondtál, azért érdekes, mert beszéltem egyszer egy neves angol versenyzővel, lehet, hogy rá fogsz majd jönni, hogy ki volt ő, és őt kérdeztem erről, hogy mi az oka annak, hogy ő minden titkot elárul a cikkekbe, amiket ő szokott írni, és ő azt mondta, hogy egyrészt azért, mert a támogatói elvárják, hogy mindent átadjon a horgászoknak, másrészt pedig nem is zavarja még az se, hogy a következő versenyen pont az ő taktikájával verik éppen rommá, de hogy őt mindig gondolkodásra serkenti. Tehát, hogyha ő megtapasztalt valamit, amit utána közkincsé tett, utána ő neki újra el kell kezdeni gondolkodni azon, hogy na akkor most megint találjak ki valami olyan furmányt ebbe a dologba, amivel megint a többiek elé tudok kerülni. A versenyhorgászatban a legfontosabb az állandó gondolkodás, és nem csak arról, hogy na akkor most milyen csalival fogom adni, hanem sokkal mélyebben megértsük a miérteket, hogy ha jól is fogunk, vagy rosszul fogunk, vagy mondok konkrét példát, alapozvetetés után nem jól indulunk, vagy jól indulunk, akkor az miért van? És ha jó, akkor se tudjuk, hogy hát ez jó volt, hanem hogy miért volt jó. Mert ha a miértekre nem tudjuk a választ, akkor nem tudjuk továbbvinni a gondolatmenetet a hét további részére, vagy tovább megyek a következő hasonló szituációra, ami lehet 5 év múlva lesz, de ha nem tudjuk a miérteket, akkor az csak ilyen luti, hogy na most vagy betalálunk, vagy nem. Ha megvannak a
úgymond megvan a miért, akkor megvan a megoldó képlet, ami szerintem nagyon fontos, mert a horgászat nem sokkal több, mint matematika, fizika és esetleg kémia. Szóval ez egy reál dolog. Akkor megvan, hogy én miért nem vagyok annyira jó ebben. Lehet, hogy a matek tanáraim és a fizika tanáraim ez most egy jót nevetnének, ha ezt látnák. Nem, egyébként tök így van, ahogy mondtad. De szerintem egyébként ez a versenyhorgászat az ott tényleg nagyon-nagyon matematika és fizika. Igen, ez nekem bebizonyosodott, amikor pont szerintem tavaly Portugáliában a mély vízben a süllyedését a kosárnak Pitagórasz tételekkel kezdtétek ott magyarázni, és akkor mondtam, hogy Jézus Isten, adom, az nem az. Hova kerültek? Mondom, az nem az én szintem már, de egyébként valóban így van nagyon sokszor. Ugye most már készülnek is egyébként egyre több ilyen tudományos igényű írás, meg cikk is most már így a horgászatnak a tudományos részéből. Hát azért reméljük, hogy megmarad majd ez az ösztönpeca, nem megyünk el nagyon a tudomány irányába, de valóban, ahogy mondott, szükség van rá. A horgászat, főleg a versenyhorgászat az semmi több, mint, hogy te is fogalmazod, ez egy tudomány, ez egy ugyanúgy meg kell tanulni, mint hát nem is mint a szorzótáblát, mert az ennyire nem relatív, vagy nem ennyire szubjektív, vagy objektív, hanem nyilván valamiben bele kell trafálni, és akkor szerencse. Viszont a 80%, a 90%, de biztosan a túlnyomó többsége azok reális dolgok, amik kiszámíthatóak, szóval nem egy megérzés alapján jönnek, hanem konkrét számok alapján, és ez nagyon fontos, hogy az ember ezeket a számokat, ezeket tudja kezelni, és tudja hova tenni, mert tényleg, amit mondtam, csak magamra tudok ugyanúgy visszacsatolni. Ha nem tudom a miérteket, akkor nem fogom tudni azt, hogy miért történt, és nem tudok beépítkedni a következő napra, vagy a következő órára, vagy akár csak a következő dobásra, hogy azt felszeretnek építeni etetést például. Mennyi hal van előttem. Azért furcsa ez, mert ha visszamegyünk most megint a gyerekkorodra, ugye a versenyzésbe, ehhez most egy kicsit puskázni fogok, és felolvasok neked egy kis rövid idézetet, biztos rá fogsz jönni az szerzőjére. Ő azt mondta, hogy egyszer volt egy éjszakai verseny, amelyen részt vettünk. Peti ekkor 6 éves volt, ő ragaszkodott hozzá, hogy eljöhessen velem. Egész éjjel fent volt, horgászott egy szektor 1-est, amivel 3. lett a teljes felnőtt mezőnyben. Reggel beültünk az autóba, ő szinte rögtön elaludt. Mikor hazaértünk és felébresztettem, annyira kimerült volt, hogy csak sírt és sírt, nem akarta abba hagyni. Ez a történet is mutatja, hogy milyen elszántan tud küzdeni azért, amit akar, és keményen meg is dolgozik érte. Egyedül készül fel a versenyekre, ő készíti a szerelékeket, hiszen a tudása már rég meghaladta az enyémet. Az utolsó mondatból rájöttem, hogy ez apukám, mert ő ezt sokszor mondta így másoknak, hát ugye nem élversenyző volt. Mindig is, ha valamiben a horgászatban mindig is nagyon motivált voltam. Tényleg mindig le akartam győzni, meg le akarom győzni saját magamat. Ez így volt, ez azt, amit 6 éves voltam, ez egy pecetusai verseny volt, egy éjszakai páros verseny volt, apával indultam, vagy nem páros. Nem is ez a lényeg, hanem mindig is egy ilyen küzdőtípus voltam, sose adtam fel. Szóval egy 5 órás versenyről beszélünk, és én rosszul álltam 4,5 órán, az utolsó fél órában, és még elhittem, hogy nyerhetek. Nyilván ez sokszor nem sikerült, vagy többször nem sikerült, még sikerült. Napig így van. De ez jelenkorig, és remélem, hogy ameddig én csinálom ezt a horgászatot, így fogom csinálni, mert hogyha én bármikor is feladom, akkor azt gondolom, nekem ebből ki kell szállnom, szóval akkor már nem vagyok motivált. Mindig is küzdöttem, és soha nem adtam föl semmit. De egyébként azt gondolom az életben sem, szóval, hogy nem engedtem el semminek, meg senkinek se a kezét, mindaddig, ameddig én nagyon picit is hittem abba, vagy volt rá bármennyi rás esély, hogy meg lehet az a dolog. Kicsit az eredményeiden, hogyha eldilemmázunk, ugye egy nagyon eredményes horgász pályafutásban már most mögötted. Én kijegyzeteltem egy pár dolgot, mégpedig azt, hogy 1,5 évesen kezdtél horgászni, ugye 6 évesen már amatőr versenyeket nyertél a felnőttek között, és az első komolyabb versenyed, amikor korengedménnyel, még nem voltál 10 éves, hanem 9 éves voltál, és korengedménnyel tudtál elindulni az országos bajnokságon, és az első országos bajnokságon még 7. lettél, és utána a következő évben, 2011-ben már második voltál a 14 Matyéren, így van, 10 éves korodban, és ugyanebben az évben a Dajva Mahor kupát, pedig meg is nyerted, tehát ott a korosztályban megnyerted a Dajva Mahor kupát, majd nem kellett sokat várni, mert 2012-ben a Radecsében már csapatban benne voltál a akkor világbajnoki aranyat szerzett csapatban, és akkor olvastam rólad egy ilyen kis... Egy hónap előtt lettem, aztán először lettem be magyar bajnok. És előtte Velencén, ahol te segítettél, és te voltál úgymond a hátterem segítőm.
elmész, még te tölted le a földemet, és te mutattad meg, hogy ezt hogy kéne beállítani matchbotos horgászatra, amiért a mai napig egyébként nagyon hálás vagyok, és ezt sosem fogom elfelejteni, mert hát első magyar bajnoki címemhez jutottál hozzá, úgyhogy azért az első az mindenben azt gondolom az életben meghatározó, nem csak a horgászatban. És lehet, ha nem vagyok magyar bajnok, lehet, hogy már rég feladtam volna, vagy ezek nyilván elméltek, de nagyon nagy szerepet volt abban, hogy a mai napig egyrészt itt ülök, meg hogy lettek ilyen eredményem, amikor ezek után jöttek, és hát az a Velence első magyar bajnoki címre, nagyon fiatal, azt hiszem, hogy is 11 éves voltál. 11 évesen, azért meghatározó élmény. Az egésznek az volt a sztoria, amit te lehet, hogy nem tudsz, hogy apukád jött oda, hogy segítsek, mert hogy be lehetett akkor ülni a gyerekek mögé, és hogy ő mondja, ha nem versenyhorgász, hogy üljek már be át, hogyha csak többet tudok neked segíteni. És valóban így az előkészületekben segítettem, de arra viszont én emlékszem határozottan, hogy így kifordultam egy idő után a fatáronak, és akkor mondtam, hogy nem kell neki segítem, hát mindent tud. Tehát borzasztó, matchbotozni kellett arra. Én matchbotos verseny volt, a utolsó napokban kisaraktuk már a posbotot. És én csak lestem, hogy félelmetesen jól csúzlisztál, pontosan, nem kellett mondani az ütemet, tehát ezeket mind-mind magadtól érezted. Ezt arra felmondom neked, amikor az előbb itt a tudományos részéről is egy kicsit beszélgetünk, hogy viszont benne megvolt már egész fiatalon az ösztön, ami én azt gondolom, hogy valaki vagy így születik, hogy egyszerűen megvan benne ez az úgymond tehetség, vagy spiritus, ami nem megszerezhető. Nyilván a tudományos része, ami az analitikus elemezgetés, az megtanulható, de az általam ismert legtöbb nagyon eredményes, meg nagy tisztelt versenyhorgász, azok egy ilyen ösztönből is borzasztóan érzik. Az ösztön, amiről beszélsz, az kell kis részben a horgászatban, de legalább annyira fontos, mint a nagy része, a matematika is. Fizika, ami a nagyobb rész, de a kettő nincs meg egymás, ezek egymásra épülő dolgok. Ha az egyik nincs meg, akkor nincs meg a másik se. Most beszélek az élversenyzésről, nem magára a horgászatról. Eredményesen horgászni lehet csak ösztönből is, meg csak számokból is, de élsportolni, verseket nyerni csak akkor, ha az emberben megvan, azt gondolom, mindkettő. És hál' Istennek mi ebben az országban szerencsések vagyunk, mert nagyon sok jó tehetséges versenyhorgászunk van, mind fiatal, mind idősebb, több generációból. De én mindig is az voltam, aki szerettem, főleg fiatalon, magamtól elérni azt, amit elérek, a segítség nélkül. De egyébként úgy mindenben, szóval az iskolában se szerettem azt, amikor nekem segítettek bármit megcsinálni, hanem csináljam meg én magam, ha már csinálom, vagy bukjak meg, vagy bukjak el versenyeket. De viszont egy élettel megtanulom azt, hogy saját bőrömön tapasztalva, hogy mit kellett volna csinálni, és ebből tudtam építkezni a következő versenyen. Ha segítettek volna, és megnyerem, abból nem tanulok. Abból tanulok, hogy ha esetleg néha pofára esek, neki megyek a falnak, viszont következő alkalommal már tudom, hogy kerüljem ki azt a falat. Ez szerintem nagyon fontos dolog ebben a sportban is. Hát igen, ez valóban így van, ahogy mondtad, és ami érdekessége egyébként ennek, amikor apukád mondta ezeket a dolgokat, az első egyéni világbajnoki címed megszerzése volt, hiszen ugye Radecsébe ott csapatban szereztél világbajnoki címet, és olvastam én annak idején, hogy ott is volt egy kis pityergés, mert hogy nem voltál a kezdőbe, meg utána gondolom úgy fordult a csapat, hogy magyarul nem horgáztál a világbajnokságon. De horgáztam, másnap beültem. És másnap beültél? Másnap beültem. Mi volt akkor a pityergés oka? Mert az volt, hát az, hogy nem kezdhettem az első világbajnokságán, csere vagyok, és ez engem úgy megríkatott, az finoman fogalmazva. Nem esett jól, de semmi esélye nem volt annak, semmi rá és valós esélye nem volt annak, hogy én horgászok, hiszen első VB-b. Nem is ezért, nem ezért. Ez akkor még U14-es korosztály volt, és a keret azt hiszem úgy volt, hogy 4+1 fő. A maradék 4 ember a csapatból rajtam kívül már mind kiöregedő utolsó éves versenyhorgászok voltak, egyetlen egy VB-jük maradt ebbe a korosztályba, és ugye ezekben nagyon fiatal korosztályokban legtöbbször az utolsó évesek nyerik, mert hát fizikálisan is, mert minden szempontból ők vannak a legjobban felkészülve. Miért induljak én, akinek akkor volt 11 éves, még van 3 vagy 4 év ebbe a korosztályba, mikor nekik meg az utolsó, szóval nekik meg kell adni a lehetőséget mindenre, hogy nyerhessenek. Én meg ott 11 évesen akkor még ezt így nem nagyon tudtam értelmezni, vagy felfogni, én csak versenyezni szerettem volna, és hát ott eltöltöm értses elég erősen. Nem csalódottságból hanem csak egyszerűen szerettem volna versenyezni, horgászni másnap. És akkor Walter Tamás volt az, aki
aki engem úgymond megtalált, és ott a kövön ülve ott az útszélén, és ő volt az, aki megvigasztalt, és azt mondta erre, szó szerint emlékszek a mai napig, hogy te még nagyon sok világbajnokságot fogsz nyerni, és nincs okod a sírásra, nem ez volt érted egyetlen lehetősége, még lesz nagyon sok. És azt se fejtem el, amikor 2013-ban pontosan egy év múlva megnyertem az első egyéni világbajnoki címemet, és ő volt az első, aki rám jött, hogy ő megmondta. Mondjuk azt nem gondolta volna, hogy ilyen gyorsan, de ő megmondta. Ezek is szintén olyan dolgok, ami első, és nagyon megmarad bennem, és egy életen át fog kísérni ezek a pozitív gondolatok, hogyha egyszer beverem a fejemet, és minden emlékezetem elmegy, erre akkor is emlékezni fogok. Hát és főleg úgy, hogyha jól emlékszem ezen a világbajnokságon, Rióbe volt, ha jól tudom. A második Rióbe volt Franciaországban. A kalandos kiutazásotok is az is meg volt. Az is kemény volt. Meglér egy misét. Viszont én olvastam annak idején a verseny beszámolót, ahol te azt mondtad, hogy ráadásul a második fordulóban te megszedted a kapitányi utasítást, mert nem volt sneciző szereléked. És mégis többen megszedtük, szóval nem is az, hogy kapitányi utasítást szedtünk meg, hanem úgy nem voltunk teljesen felkészülve minden szituációra, mert ott volt slider, matchbot, fixfagler, rakósbot, abból is minirakó, meg telirakó, minden volt, meg spitzbot is volt, abból is kétféle volt, egy ilyen hosszabb spitzbot normális rakósbotos úszókkal, meg voltak normális, vagy kellett volna legyen normális neciző szerelék is, na az nem volt. És jött egy ilyen óriási árvíz. Mert egyébként a horgászat az úgy nézett ki, hogy matchbottal, meg slideren szépen nagyon lassú csatornán kellett úsztatni, és akkor egyszer ilyen mindenféle dévéreket fogtunk, kicsit a nagyig, meg egy muletet. Első nap csináltam egy egyest ezzel a technikával, matchbottal, 2 mulet, meg valamennyi dévér, egy nagyon nagy egyest, és másnapra, éjszaka leesett, én nem tudom mennyi eső, azóta sem nagyon láttam ilyen mennyiségűt egy ilyen kis térségbe, és ezzel egy ilyen gyűjtőcsatorna volt, ilyen vízgyűjtőcsatorna, és nagyon megállott, feljött valami 3 méter. Szóval nagyjából majdnem oda horgáztunk, ahol ültünk, hogy hát kis túlzással. Oda rakóztunk, ahol másnap ültünk, vagyis pont fordítva. És nagyon megáradt, és rettentő gyors lett a víz. Bedobtuk a slidert, és mire leért volna a slider abban a 10 méteres vízbe, addigra már kim volt a szektorhatáron. És hát nem volt más opció, csak a snecizés. Na viszont a csapatból több embernek sem volt megfelelő sneciző szerelékhez. Én rögtön improvizáltam, és a rakós botomról gyorsan leszettem a szereléket, és átakasztottam a spitzbotra, hogy valamivel legalább tudjak spitzbotozni. És ezzel, snecivel, még óriási szerencsém volt, mert ugye rakosboton általában nagyobb úszók vannak, mint spitzbotos snecizésnél, és pont ennek köszönhetem azt a világbajnoki címemet, ennek a szerencsének, hogy nehéz cuccnak, és átütötte a felső réteget, ezeket az ekkora kis 0,5-0,6 dekás sneciket, és alul meg tudtam fogni ezeket a 1,5-2 dekás óriási sneciket, amiből majdnem ugyanaz a mennyiség volt, mint a fönti kis sneciből, csak hát súlyba háromszoros akkora súly, vagy 4-szer akkora súly, és ennek köszönhettem azt, hogy másnap is csináltam egy szektor 1-es, és egyéni világbajnok lettem. Szóval nagy szerencse volt. Utasítást ugyan nem szektünk meg, csak nem voltunk felkészülve. Nem voltunk felkészülve. Mindenféle esetőségre, de mondjuk erre azért nem is azt, hogy nem tudom magamat hibáztatni, de azért ezt nem láttuk előre, hogy itt ilyen forgatókönyv is lehet. Nyilván most már így nagyon sok VB-n, 30 VB-n túl, most már azért látom azt, hogy hát erre azért kellett volna számítanunk, de hát most voltam 12 éves, meg hát a versenyző társaim se sokkal többek, ezekre nem voltunk felkészülve sajnos, kivéve a kapitányunk, aki megmondta előre, hogy ez lesz. Mi a következő olyan verseny, ami úgy nyomot hagyott benned? Ugye mondtad, hogy az első magyar bajnoki címet, azt nagyon jól megélted, utána nyilván az első egyéni világbajnoki címedet. Mi volt a következő? Kicsit nagyobbat ugranék, és lehet, hogy kihagyok valamit, de amire én nagyon-nagyon-nagyon emlékszem, és szerintem az is a legfőbb, tehát talán majdnem, hogy a legfőbb, még azt mondom, még lehet egy kicsit nagyobb is a világbajnoki utánpótlás címnél, az az első Féder magyar bajnoki címem, hogy Gyoma Endrődön. Nekem az nagyon meghatározó volt, mind a szakák felé, egy életre elköteleződtem a hosszörök és Féder szakák felé, vagy legalábbis ezt most így érzem, és az, hogy azt hiszem 19 évesen tudtam megnyerni egy... Még bőven utánpótláskor voltál, igen. Hát még most is az vagyok, csak egy másik korosztályban, de igen, hogy 19 évesen meg tudtam nyerni egy olyan magyar bajnokságot, ami szerintem fogható, a világon sincs ilyen erős bajnokság, akármilyen szakágat tekintve, hogy ennyi jó élversenyzőnk, mint a félrehorgászatban, nagyon kevés van így a világon, mint ami nekünk van, és hogy közülük tudtam nyerni, csak pár nevet említve, akkor Erdő Attila, Sivák Matyi, Walter Tamás, akkor még volt Deme Gábor is ott volt, Sipos Gábor, meg még rengeteg nevet kihagyva, meg tudtam nyerni azt hiszem 2x4 fordulót.
viszonylag két nehéz, ráadásul számomra teljesen ismeretlen vizen mellette még gyomendődő, azt tudtam, hogy hol van a térképen, nem, hogy a vizet ismertem, és nem is volt egyszerű perc, egy ilyen nagyon különleges horgászattal tudtam nyerni, ami nekem nagyon-nagyon meghatározó volt, főleg így a féderes karrieremben, hogy felnőttek között, soha nem gondoltam, hogy valaha leszek magyar bajnok, az oké, utánpótlásba lettem, de hogy felnőttek között ez nekem megadatott. El se hittem napokig, hónapokig, hogy nekem ez sikerült, és akkor úgy láttam, hogy nekem ez az egyetlen, és ezt osztam be az elkövetkezendő 10 évre. Nem így lett. Nem így lett, ez egy más kérdés, de akkor ezt így láttam, és konkrétan úgy mentem a következő magyar bajnokságomra, a következő évben, hogy tök mindegy, hanyadik leszek, lehetek utolsó, és én most célba értem az előző évvel. Hogyha valamit, ezt biztosan megéjeztem a többi mellett. Érdekes ez a dolog, mert ugye utánpótláskorú versenyzőként úszóspecával kezdted, és mondtad, hogy gyerekkorodban viszont fenekeztél, tehát még nem is fédereztél, mondtad, hogy... Igen, még ez a bordáskos... Durvas, ez a kemény vonalas féderezés volt, vagy kemény fenekezés. Az meg konkrétan korgáztam karikával, csipesszel, szóval én is átmentem, vagy én is fellépkedtem ezen a ranglétrán, és megvolt, hogy honnan kezdtem. Spitzboard, fenekezés, féder, és akkor... Hogy kerültél így kapcsolatba a finom féderezéssel? Finomszerekes? Hát ez egy vicces sztori, amit egy másik podcastban is egyszer elmeséltem, hogy hát ez egy óriási vita volt a családban, ilyen konkrétan családi, hát nem, éppen, hogy nem verekedésig fajuló családi vita volt, hogy anyukámat tudtam nélkül, meg apukámmal megbeszélek, közösen beneveztek engem az első féder magyar bajnokságomra, ami ugye azt hiszem az 5. vagy 6. volt az országban. Beneveztek, de én erről nem tudtam semmit, csak egy hónappal a verseny előtt mondták el, hogy figyelj, csak mi csináltunk valamit, nem biztos, hogy örülni fogsz, de beneveztünk az elsőre. Ez Velencén volt, 17-ben, talán 2017-ben. És akkor én még csak is kizárólag úszós horgásznak vallottam magamat, nekem semmi közöm a féderezéshez, oké, hogy metodozok, meg ezt csinálok hobbiként, de és biztosan nem fogok versenyezni, ezt mondjuk le, mert itt ha kijutal a 3. világháború, én ezen elindulok, vagy hát én ezen nem akarok szólni, nem. És hát addig erősködtek, hogy most itt kivételesen nem én győztem. Vagy hát úgy kivételesen, hogy előtte, amit mondtam, hogy el akartam menni horgászni, és hogy ott sikerült őket meggyőzni, mert akartam menni az első versenyen, sikerült őket meggyőznöm, na most nem sikerült. Szóval ez volt az óriási szerencsém, hogy nem sikerült őket lebeszélnem arról, hogy elinduljak ezen a versenyen. Beneveztek, és végül el is indultam. Végtelen, kedvetlenül, nem is az, hogy kedvetlenül, hanem ilyen mérgesen, mit keresek én, tehát eljöttem megint pofonér, erre van egy csúnyább kifejezés is, amit most mellőzök, de szerintem mindenki tudja, hogy mire gondolok. Ugye tátott szájjal, és hát végül aztán elindultunk az első, és úgy elteltek a napok, úgy hát azért anyának nem dicsértem meg, meg nem köszöntem meg, hogy benevezett, de úgy megtetszett. Egész jó pec ezzel, nézzük a spicet, és akkor tránga rajta. Valami, bevágok, és akkor kihúzok egy 60 dekás, vagy 20 dekás dévet, teljesen mindegy. Nem is rossz pecáznak. Fújt a szél, nem olyan nehéz ezt tartani, mint a rakósbotot. Vagy volt szeles nap is, és akkor úgy azt hasonlítom, ebből úgy nem is olyan rossz. És akkor eljött az első versenynap, ahol hát rendkívül tapasztalt féderhorgászokkal ültem, ahhoz képest, hogy én mi vagyok, vagy mi voltam, hát az első féderverseny. Metodozni sokat metodoztam, de hosszalőkés, kosár, életemben először azon a héten lógott a végszerelékemen, jó, nem baj, valami lesz. Csináltam egy 2-est, egy ember vert meg, ezt hiszem pontosan eredetileg, de ebben nem vagyok biztos, hát akitől úgy voltam, hogy ő mögötte bárhanyadik leszek, mögötte vagyok, akkor az ott a minden. Ilyenekre nem is álmodtam, én tényleg azt hittem, hogy majd egy embert vegyek meg a szektorba, ilyen célokkal mentem, második lettem. Ezt nem tudom, hogy óriási szerencsém volt, de még azért mindig nem voltam túl zsákosan. Nem is azt, hogy motivált, hanem még, hát hogy is fogalmazzak. Lelkes nem voltam még azért. Én csak nem is azt mondom, hogy lelkes nem voltam, hanem én mindig nem örültem annak, hogy ott vagyok. Eljöttem, akkor még csak egyszer volt egy 3 fordulós bajnokság, szóval nem volt dupla forduló, nem is, csak 3 forduló volt, egyszer 3 forduló, és akkor az alapján hirdettek magyar bajnokot. Eljöttem a másodikon, szintén csináltam egy 2-est. Nem tudom ki mögött, szintén 2-es lettem. És akkor így vakartam a fejemet, hogy hát itt vagyok 2 forduló után, lehetett a 2/3 a versenynek, és top 10-be vagyok, aztán ez a top, sőt, még lehet, hogy még előrébb voltam. Miért pont szerintem előrébb? Nem, hogy magyar bajnoki címért küzdök, azért nem, de hogy a dobogóhoz hát elérhető. Nem mondom azt, hogy reális cél így első versenyzőként, de elérhető lett volna a dobogó. Eljött a 3. nap, ahol azért már úgy emlékszem, nem picit izgultam, vagy hát úgy azért megvolt ez a bizsergő érzés, hogy
basszus, hát első fél versenyben itt vagyok, óriási vita árán, és én a vitának azon oldalt képviseltem, hogy ezzel nem akarok elindulni, nem azt, mint a korábbi szituációkban 4-5 évesen, hogy én szeretnék, hanem hogy most nem szeretnék. Inkább az úszós horgászatra összpontosítanék, de a szüleim jól látták, hogy nekem itt úgy van keresni valóm. És a harmadik napon is csináltam egy 3 nap 2-est csináltam, és azt hiszem 5. vagy 6. lettem. Szóval ilyen nagyon előkelő helyen. Konkrétan, ha az egy év alapján hirdettek volna a válogatott kerettársakat, akkor válogatott lettem volna, de nem, hanem 3 éves rendszer volt, és nem voltam ugye válogatott, de rendkívül jól helytáltam, és magam is csodálkozva azon, hogy tudtam én ilyen eredményeket elérni ebben a szakákban. Aztán egyébként a mai napig nem értem, hogy sikerült, mert mindenki rajtam kívül fonogzsinorozott, én akkor azt hittem, hogy fonogzsinor az létezik féder horgászatban, csak dobóelőkének használtam, metód horgászatban 20-astól. És akkor ott úgy megtanultam azt, hogy hát itt volt fonogzsinor, ebbe is biztos maradt egy kevés, hogy én monofiloztam, még mindenki más fonogzsinorozott, meg a legkisebb kosaram volt olyan, ami ma az alapozó etetőbotomon van, kosármérc, olyan óriás, és teljesen vakon oda mentem, és ahhoz képest egy nagyon jó eredményt értem el. És akkor a következő évben már úgy, hát hogy is fogalmazok, mikor szüleim be akartak nevezni, már nem tiltakoztam. Szóval kicsit támogattam ezt az ötletet, és igazából azt gondolom, hogy nem 3-2-est csinálok, és nem vagyok a top 10-ben, akkor nem biztos, hogy így megfogott volna ez a szakák, de ott úgy szinte megpecsételte az én sorsomat, most nem a horgászat szeretetére gondolva, hanem a féderhorgászat szeretetét, az ott nagyon átjött nekem, hogy húha, hát így is lehet halat fogni, ilyen úgymond egyszerűen. Az egyszerűség alatt nem azt hittem, hogy könnyen, hanem hogy fúj a szél, nem zavar. Ha esik az eső, az se zavar. Vagy időjárásról nem függő szakág ez a féderezés. Talán egy kicsit olcsóbb is, ugye mindenből egy kicsit kevesebb kell, a limit sem ugyanannyi, és az úgy megtetszett. És meg az eredmény is jó volt mellette, jött a következő év, ahol már tényleg kifejezetten váltam ezt a versenyt. De nagyon sikerorientáltnak érzed magad? Mert mondtad most, hogy nagyon kellett ahhoz, hogy egy jó, sikeres eredmény, hozzá magadhoz képest egy sikeres eredmény kellett ahhoz, hogy megragadjál a féderezésbe. Tehát, hogyha most mondok egy profán dolgot, ha valamilyen oknál fogva azt mondanád, hogy elkezdenél indulni csónakos pergető versenyeken. Biztos nem, de... Biztos nem, azért mondok ilyen példát. Igen. De elindulnál az első országos bajnokságon, ahol mondjuk nem szerepelnél jól, akkor feladnád, vagy pedig azt mondanád, hogy afenébe vannak nálam sokkal jobbak ebben, akkor én most elkezdem magam arra rágyúrni, hogy őket behozzam, és őket is le tudjam győzni. Ez egy nagyon érdekes dolog, amit mondasz. Rendkívül versenyszellemű, küzdőszellemű vagyok, sosem fel, hogy van egy utolsó 10 perc, akkor ott, és hogyha mi van bármennyi 1% reális esély annak, hogy ez meg lehet, akkor én azért küzdök foggal körömmel. De nem úgymond mások ellen, hanem én saját magamat szeretném minden egyes versenyen legyőzni. Én azon vagyok, és ebben sok konfliktusom is van egyébként bizonyos emberekkel, akikkel jóba vagyok, szóval főleg azok, akikkel úgy barátaimnak mondok ebben a sportban, hogyha én csak egy egyes, vagy szektor egyes, tó egyes, vagy megnyerem a versenyt, nem mindig tudok neki örülni, úgy egyébként ennek kéne, mert nem biztos, hogy úgy teljesítettem, ahogy én szerettem volna saját magam mércén, és nagyon önkritikus vagyok. Tényleg mindig többet szeretnék nyújtani, néha még attól is, ami egyébként elérhető, és ebből van a konfliktus, hogy néha túl gondolom a dolgokat. Ezen nyilván próbál az ember változtatni, próbál fejlődni önfejlesztés céljából, de én mindig magamat szeretném legyőzni, és csak azután jön az, hogy másokat. De ez egy kettő egymásból következik, szóval egyre jobb vagyok, akkor egyre nagyobb esélyem van legyőzni másokat is. Nekem ez a nagyon fontos, hogy saját magamnál legyek jobb, és saját magamat fejlesszem, nem csak a sportban, vagy nem csak a versenysportban, horgászversenysportban, hanem hogy minden másban. Engem ez motivál legfőképpen ebben az egész dologban. Most ugyanattól az angol versenyhorgásztól fogok mondani egy általa elmondottat, ami össze fog csengeni a te szavaiddal. Kíváncsi vagyok, hogy kitalálod-e majd, hogy ki ez az angol versenyhorgász. Ő nagyjából ugyanezt mondta, ő neki azt a kérdést tettem föl, hogy a sorsolásról beszélgettünk, hogy jó helyet húz valaki, rossz helyet húz valaki, és ő azt mondta, hogy ha van egy verseny, ahol ő kihúz egy nagyon előnyös pozíciót, és onnan megnyeri a szektorát, vagy akár a versenyt is, nem biztos, hogy olyan elégedett, mint akkor, hogyha húz egy általa is elismerten rosszabb hely, tehát tudja, hogy igen, ez egy szar hely, meghorgásza ezt a helyet, és ő úgy érzi, hogy
Igaz, hogy csak 5. lett a szektorában, de ő tudja, hogy ebből a helyből ő kihozta a maximumot, ő beletett mindent. Ő azt mondta, hogy egy ilyen 5. helynek sokkal jobban tud örülni, amikor úgy áll föl, hogy azt mondja, hogy igen, megtettem mindent, ebben nem marad benne semmi, mint hogyha egy olyan helyről áll fel, ami egy előnyösebb hely, amit simán megnyert, de azt mondja, hogy hát ez igazából ebben még marad benne valami, sokkal többet ki lehetett. Azt gondolom, tudom, kiről van szó, igen, és szerintem Steve Ringerről van szó. Beszélgettem már vele, és először ezt pontosan tudom, ezt a konkrét példát is. Itt szerintem nagyon nagy igazságot mond azzal, hogy tényleg az embernek a saját teljesítményét kell elemeznie, és annak kell örülnie, vagy éppen szomorúnak lennie, ha nem úgy teljesített, ahogy ő szeretett volna, mert előre saját magamat az viszi, ha én fejlődök, nem pedig a körülmények, mert az vagy szerencsém lesz, vagy nem, ott kivébb téve egy szerencsefaktornak. Hogyha én viszont tényleg fejlődni akarok és fejlődök, akkor a szerencsefaktor annál jobban megy össze, és annál kisebb lesz, és annál kevésbé kell. Nyilván kell, de annál kisebb százalékban. Hogyha nem vagyok annyira felkészült, vagy nem vagyok bizonyos szempontokból elég erős ahhoz, hogy megoldjak egy szituációt, akkor tényleg kiteszem magamat annak a óriási szerencsefaktornak, amire szükségem lenne ahhoz, hogy nyerjek, viszont hogyha ugyanazok a körülmények, minden ugyanaz, de én fel vagyok készülve, akkor a szerencse ugyanúgy kell, de sokkal kisebb százalékban ahhoz, hogy valaki nyerjen, mint ha nincs felkészülve. És ez nagyon fontos dolog szerintem. Tudsz mondani egy olyan versenyt, ahol megélted azt, hogy nagyon kellett azért küzdened, hogy jól kigyere abból a helyzetből, és nem biztos, hogy jól jöttél ki, de úgy érzed, hogy mindent megtettél. Tehát amiről most itt beszéltünk erre. Volt olyan akár hazai, akár világbajnokság, ahol erre volt példa? Hát egyébként így ezekre nem szoktam úgy emlékezni, inkább csak a tanulságokat vonom le ebből, szóval maga a konkrét szituáció nem emlékszem. Azért emlékszem, mert nem volt rég, együtt voltunk Plovdivba, a Metód világbajnokságon 24-be, ahol a 6-7, nem, a 9-en ültem, vagy 11-en. Első fordulóban nagyon bent ültem. 2 ember volt tőlem csak jobb, de 13 ország volt, akkor A11-en ültem, azt hiszem. A11-en ültem, és hát ugye szélső szektor, szélen nyitott. Úgy voltunk, hogy hát azok nem is jók, mert az előző edzésnapokon ott nem fogtak sok halat. És hogy elindult a verseny, már lehetett látni, hogy az első 6 halat azt a szélső 6 fogja, hogy hát ezt lehet, hogy nem benéztük, nem is az, hogy benéztük, lehet, hogy változott is a széle erős, tehát teljesen lényegtelen, nagyon erős a széle. Én azt gondolom, hogy szerintem egy nagyon jót horgáztam, egy kicsit kockáztatva is, hogy csapat érdekében, vagy pontokat mentsek, még ez miatt egyébként nem sült el jól ez a kockáztatás, és nem lett olyan súlyom, mint ami lehetett volna, de pontosan egyetlen egy pont sem maradt benne, mert én azt hiszem szektor 6-ot csináltam, szektor 5-öt csináltam, a szélső 6 emberből megvert engem 4, én voltam az 5., de nagyon ültem abból, hogy a 6 emberből legalább 2-t el tudtam csípni, már ennek nagyon örültem, holott az eredményem egyébként nem volt jó, sőt, kifejezetten rossz volt, ha csak a pontot nézzük önmagában, viszont rendkívül büszke voltam a teljesítményemre, mert megvertem 2 nagyon frekventált helyet, és azt gondolom, hogy tényleg egy jó performanciám volt, nagyon jól horgáztam, ha az eredmény nem is ezt mutatja, de egyébként, ha rá is nézzük, meg ezt mutatja, mert ez egy jó eredmény volt arról a helyről, csak sok ponttal járt, de ez egy konkrét példa arra, hogy nem csináltam jót, de viszont a teljesítményemben meg nagyon elégedett voltam. És akkor nyilván volt ez fordítva is, amikor nagyon jó helyen ültem, nyertem, de egyébként meg nem voltam boldog. Ebből talán több van, mint az előbb említett példákból. Kapitányok szokták egyébként mondani, mikor van a sorsolás, hogy mindig azon rímánkodnak, hogy a sorsolás által húzott rossz helyre a legjobb kerüljön, mert tudják, hogy akkor onnan lehet a legtöbbet menteni, mert hogyha egy rossz helyre egy kevésbé jó kvalitású horgász kerül, akkor ott el tud úszni a csapat, még hogyha egy jó kvalitású horgász, akkor ott nagyon sokat tud a csapatnak úgymond segíteni. Igaz, hogy az viszont olyankor meg az egyéni eredmény sérül. Hát ez mindig így, azt gondolom, Plovdivban is. Hát Plovdivban másodiknap 1-est horgázta. Másodiknap horgáztam egy 1-est, amire szintén nagyon büszke voltam, egy óriási súlyjal, 16 kilóval, azt hiszem a következő meg a szektorban 8 kiló volt majdnem a fele. Az ott egy nagyon jó hétvége volt, hogy az eredményem önmagában nyilván jó lett, mert azt hiszem egyéni 9.-10. lettem valami ilyesmi, csak hát, hogyha mondjuk ott 2-vel beljebb ülök, és én vagyok a B-szektor 1-es helyen, akkor meg egyéni második lettem volna, azt hiszem, mert a világbajnok srác megvert volna a román srác, viszont mögött én következtem volna, ha ugyannyit fogok, szóval nem fogok többet a B1-ről, ugye ezt a súlyomat átvisztük 2-vel arrébb, azt a szektort nyertem volna, és 2 1-essel, kevesebb fogott súlyjal,
másik lettem volna a világbajnokság. Ezek ilyen szerencse-nem szerencse kérdése, de lehet, hogy ez jutatott minket hozzá a dobogós eredményünkhöz, és egyébként meg a csapatnak jól jött az, hogy mondjuk én ültem ott, vagy hát nem tudom, de nem jöttünk belőle ki csapatszinten rosszul, azt gondolom, abból az 5-ösből. Így van. Azt tudod-e egyébként, hogy mennyi világbajnoki címet szereztél már? 12 a Fübszed aranyérmen van, az biztos, abból egy másodkapitányként és 11 horgászként. Most ezt ki tudom egész pontosan számolni, miből mennyi metódból, azt hiszem van 4 aranyérmem. Hosszúk és féderből, amiben van egy U25 világbajnokság, és abból van 4, mert van egy klubféder is, abból is van 4, az 8. Nem stimmel. Most nem tudom, hogy teljesen pontosan össze van nekem egyébként egy táblázatba írva. Ha én is összeírtam a táblázatot, majd összenézzük a végén. 2024-jel bezárólag az én számításom szerint, amit így az újságokból összekalapáltam, országos bajnokságon szerzett első hely, tehát mondjuk azt, hogy magyar bajnoki cím. És puskázni fogok a telefonomból. Csapatban mindenben ebből neked 18 van, ha jól emlékszem, akkor 12, ami egyéni. OB második helyed az 7-es darab van, harmadik helyed egy Metód klubos harmadik helyet találtam, akkor világbajnoki címekből csapat és egyéni az összesen, ebben benne vannak a klub világbajnoki címeként 11-et számoltam, VB második helyből 4-et, és egy VB harmadik helyet. Ez azért érdekes volt nekem, mert én azt láttam, hogy harmadik helyből egy volt, tehát hogy abból az úgy valahogy téged elkerült. Nekem az én jegyzetemben 20 egyéni, nem 20 magyar bajnoki címben, ebben benne van a csapat is, meg a nem csapat is. Most pontosan nem tudom ennek a felosztását, mert most már kéne egyesével számolni, amit most itt nem majd elkérem kiegészíteni. De 20 magyar bajnoki címen van csapattal, klubcsapattal, minden együtt, és 12 világbajnoki, amiből ugye egy a másodkapitányi, az Meridában volt a Masters Féder csapattal, és 11 van, ami horgászként. Van nekem azt hiszem, ez ebben a mi országunkban, Magyarországon. Nincs ilyen. Én úgy tudom, hogy a legtöbb, igen. Hát maradjunk annyiból, hogy nehéz összeszámolni, bele lehet zavarodni, tehát én is próbáltam, te is próbáltad, nem egyeznek a számaink, most itt, amíg újraindítottam a kamerát, addig itt próbáltunk rendet tenni, de hát ebben jobban neki kell feküdni. Ami egyébként azt gondolom, hogy nem rossz, tehát hogyha 24 évesen már ilyen szép eredményeket tudhatsz magad mögött, hogy összeszámolni is nehéz, az jó dolog. És beszélgettünk, hogy Steve Ringerről, mondtad, hogy ő vele is szoktál beszélgetni, hogy nagyra is, én úgy tudom, hogy nagyra tartod őt. Én nagyon nagyra, az egyik legnagyobb. Viszontos így van ez, mert a Guru podcastot, mikor én hallgattam, akkor én is meglepődtem, hogy hallgatgattam, hogy felkaptam a fejemet, hogy Bakó Péter. Mondom, mit akar bűbben a Bakó Péterrel? És megkérdezték tőle, hogy ki az, akit a legtöbbre tart, vagy akiben a legnagyobb potenciált látja így a versenyzők között, és ő a te nevedet mondta. Hát ez igen, emlékszem, sokan el is küldték, nyilván én magamtól is megnéztem azt a podcastot. El is úgy mondom egyébként, hogy egy embernek egy mérföldkő az életében, ha nem is úgy, mint új célok, mert nem úgy, hanem mint elismerés, hogy Steve Ringer egyszer megemlíti bármilyen podcastban az ember nevét, azt gondolom, az majdnem egy világbajnoki címmel ér fel, hogy egy a horgászatról ilyen sokat tudó, ilyen tapasztalt ember, ilyen sok világbajnoki címmel, meg versenyt nyerő ember megemlíti, vagy egyáltalán tudja az én nevemet, az azt gondolom, hogy hatalmas megtiszteltetés ért ezzel a Gurus podcasttal, Steve Ringeren keresztül. Úgy nem is nehéz erre bármit mondani, nehéz szavakat találni erre. Ez egy tényleg nem hatalmas, igen, ez egy nem más, mint egy hatalmas elismerés, ami úgy azt gondolom szintén végigkíséri az én horgász karrieremet, mert bizonyos értelemben nem ad motivációt, mert nem, hogy fogalmazzak, ő ez úgy ad nekem motivációt, hogy valamit elértem ebbe a sportba, ha ő már tényleg tudja a nevemet, de nyilván még nagyon-nagyon-nagyon hosszú az út, és még nagyon sok mindent le kell tenni ahhoz az asztalra, hogy tényleg az embernek megigyezzék a nevét, és én azt gondolom, hogy még ez nagyon az elején járok, szóval 24 éves vagyok, még remélem azért van egy 30-40 évem ebbe a sportba, és tudok bizonyítani, és kitart majd a motivációm, de hogy ebben Steve Ringer óriásit segített, és hatalmas erőt adott, az teljesen biztos. Megint visszakanyarodunk így a múltba egy kicsit, amikor még gyerekként elkezdtél horgászni, és hát beszéltük úgy, hogy apu úgy nem volt versenyző,
ő ilyen versenypraktikákat, taktikákat nagyon nem tudott neked átadni. Ki volt az, aki egyszer csak elkezdett téged úgymond, mint egy csiszolatlan gyémántot elkezdett csiszolgatni és irányba rakni? Túlmenve a családon, és ezt ebből a korból úgymond kijöve, és a következő mérföldkőhöz érve, nekem az lett, amikor tényleg bekerültem ebbe a profi versenyzésbe. Maga, ami nekem a legtöbbet segített, az az, hogy átkerültem az amatőr versenyzésből, úgymond a profi versenyzésből, és hogy fogom ezek a magyar bajnoki szintekre, hogy az ember úgymond, én 9 évesen belettem dobva a mélyvízbe, és korengedményen indultam ugye az első magyar bajnokságomon, és onnantól kezdve szintén elindult ez a úgymond önfejlesztés beindult, hogy szeretnék jobb lenni saját magamnál, csak mivel ott azért már egy kicsit másabb szint lett, vagy hogy is fogalmazzak, ezzel senkit nem szeretnék megsérteni, de hogy ez azért csak egy olyan közegbe kerültem be, ami azért arról szól, hogy tényleg világbajnokságok képviselik az országot. Azért ez egy mély víz, azt gondolom onnan jöve, ahonnan mondjuk én is jöttem, hogy nincs olyan háttér mögöttem, aki tudna segíteni. Most gondolva, hogy apukámra, hogy ugye nem élversenyző, nem volt meg az, hogy ott ül mögöttem apukám, aki nem tudom hányszoros Európa bajnok, vagy világbajnok, vagy bármi. És úgy nehéz volt egyedül helytállni, viszont azt gondolom, hogy nagyon sokat köszöntek annak, hogy úgymond teher alatt nő a pálma, és hogy nagyon sok mindent kellett magamnak megtanulnom ahhoz, hogy tudjak verseket nyerni, magyar bajnoki címeknek társai, de ezen túl is elérkezett az a pont, amikor én ezt már nem azt, hogy nem tudtam egyedül csinálni, de kellett hozzá segítség, hogy világbajnokságra is fel tudjak készülni. Nem magyar bajnokságra, meg tudjak magyar bajnoki címet, hanem hogy tényleg fejlődjek, és akkor jött az, hogy kellene nekem egy csapat. Ugye azt gondolom, ez nagyon sok emberben megfogalmazódik a mai napig. Kell csapat, és akkor jártam, nem sok csapatba jártam, azt gondolom, de nekem a számomra a legesleg meghatározóbb az, ahol most is vagyok. Én azt gondolom, hogy elkötelezett ember vagyok, ahol nem szeretem ezeket a dolgokat váltogatni. Ahol egyszer kikötök, én azt szeretek földbe gyökerezni, és ott maradni, és megoldani, hogyha esetleg van a problémáink, és azt is megoldani, és akkor is ott maradni a társait. És hát nem arról kezdve nagy titkot, hogy nyilván hosszú volt az út, és nagyon sok ember itt akár átgondolva, Szili bácsi, Ambrus Tibor nekem rengeteget segített, amikor ugye Maros Mixes kötelékben oda hívtatok, ugye te meg Ambrus Tibi, de ha ezeken egy kicsit túlnézünk, aki a mai napig ott van mindig mögöttem, meg mindig is ott volt, és a 2012-es világbajnokságra is visszacsatolva, az Walter Tamás nevét tudom ide mondani, aki nekem a legtöbbet segített talán ebben az egész sportban. A mai napig ő az, aki fogja a kezemet, és valami hülyeséget csinálok, vagy csinálnék, attól ő ment meg engem, most nem feltétlenül csak a horgászatra gondolva, hanem voltak személyes kapcsolatunk, például a kórházba kerültem, akkor ő bejött és meglátogatott. Ezek olyan dolgok voltak, amik azt gondolom, hogy tényleg mint egy ilyen mentor, vagy hogy is fogalmazzak. Rengeteget köszönhetek neki abba, hogy ebbe a sportba itt tartok, ahol vagyok. Mind szakmabeli dolgokkal, mind szóval horgászatra gondolva, peca dolgokra, mind pedig azon túl, hogy versenyezhetek, és lehetővé teszi számomra azt a csapatom, hogy ott képviseltem az országot 4-5 világbajnokságon, meg el tudok indulni 3 szakákban is. Ez biztos nem tudnám csinálni, hogyha nem ez lenne úgymond a munkám, és nem a horgászatból élnék, most gondolva itt a Maros Mixre, vagy bármire. Egyébként én azt gondolom, hogy ez kölcsönös, hiszen mikor Tamás volt a vendégem a podcastben, ő is megemlített téged, illetve hát a horgász újságban is jelent meg nem is egy cikk, hanem talán 2 írása is, amelyikben te rólad írt, hogy azt hiszem, hogy 2022 a Pakó Beti éve, ez volt az egyik, meg volt még egy másik is, amiben azt fejtegette, hogy milyen szép sikereket, hiszen ahogy elindult a pályafutásod az elején 1-2-3, de utána meg hát aztán tele volt a naptára az eredményekkel. Ugye 2-szer voltál eddig az év sportolója, egyszer felnőtt, egyszer utánpótlás kategóriába, ifjúsági kategóriába év sportolója. Pontosan ezt most erre sajnos nem tudom a választ, mert otthon vannak a gyűjtemények, egy vitrínben, nagyon megbecsülöm őket. Most pontosan azt nem tudom, hogy hányszor voltam évsportolója ifi korosztályban, és hányszor felnőttben, és sajnos azt nem tudom. Minimum 2-szer biztos voltál, de lehet, hogy 3-szor, és hát nem titok az, hogy hamarosan kapod az újabb elismerést majd a horgászsportgálán, vagy ezt még nem tudtad? Hát, fogalmazok úgy, hogy tudtam, hivatalosan viszont nem tudtam. Nem hivatalosan. Nem azt, hogy számítottam rá, de ugye a tavalyi Matyéri 2022-es
24-es, U25-ös féder világbajnokságot megnyerni. Én nem azt, hogy számítottam rá, de bíztam benne, hogy esetleg lehetek az év ifjúsági sportolója, és gondolván azt, hogy a feltett Csillag Laci a mindent vívők kategóriával, a felnőtt egyéni világbajnoki címével nagyon remélem, hogy ő lesz majd az év felnőtt sportolója. Azt gondolom, az nincs az Isten, hogy az valaki elvegye tőle, vagy nincs az eredmény, hogy az Lattól elkerüljön, mert azért az a csúcsok csúcsa, amit ő most idén megcsinált, tehát pontosabban most már tavaly megcsinált, és minden elismerésem. Neked mi az, ami még egyébként hiányzik úgymond az érem gyűjteményedből? Mi az, amire úgy igazán vágysz? Azt mondod, hogy már van nagyon sok szép eredményed, csapatban is, egyéniben is, különböző. Hát nem fog hülyén hangzani, de nekem nagyon hiányzik egy egyéni féder világbajnoki cím. Mindazok által, hogy én sokkal jobban szeretem a csapat világbajnoki aranyérmeket, amikor együtt örül a csapat, annál nincs jobb, de a gyűjteményből nekem egy egyéni féder világbajnoki cím hiányzik, amihez azt gondolom óriási szerencse kell a jelenlegi rendszer mellett, ugyanis csak 2 naposak, ami szerintem egyébként abszurd. Igen, szóval én is bízom benne, hogy még, mert nagyon kiteszi, főleg az egyéni, de egyébként a csapatot is, de az egyéni meg pláne kiteszi a szerencsének. Én nem gondolom azt, hogy nekem már kéne lennie egyéni világbajnoki féder címnek. Voltam hozzá közel, hát 2-szer biztosan, nagyon közel. Szerencsé vagy nem szerencsé, teljesen lényegtelen, de ha nyerek, se szerencsével szeretném, ha meg vesztek, akkor meg nyilván nem jó érzés, hogy szerencsétlenség miatt vesztettem el akár azt a dolgot. A rendszer nem tökéletes, de majd biztos fejlődik, de az nekem nagyon hiányzik a gyűjteményből, és az óriási cél az életemben, hogy egyet gyűjtsek. Nyilván nem a csapat árán, szóval nem úgy szeretném, hogy csapattól eltitkolva bármilyen információt, vagy a csapat az első, de én azt gondolom, a jó csapat eredményből lesznek a jó egyéni címek is, vagy az egyéni világbajnoki címek is, ugye ezt már láttuk is egy párszor, például Afrikába, vagy Maconkán, vagy idén Matyéren, vagy bárhol máshol, hogy jó csapat eredmény nélkül nagyon ritka a jó egyéni érem, vagy jó egyéni teljesítmény. Ugye ezt Tamás is mondta egyébként, hogy ő neki is benne van még a bakancs listában egy ilyen cím hiányzik neki, úgymond. És ugye együtt versenyeztek, hát a világbajnokságokon a féder csapatnak oszlopos tagja vagy, hiszen jelen pillanatban a ranglistát is olyan, hát ilyen idézőjelben, de olyan nevetséges alacsony pontszámmal vezetett, ugye nem is. 3-mal. Ezt mondom, eldobsz majd egy pontot, hát fantasztikus, tehát így legyen. De azért az nem így működik. Nagyon erős a mi féder mezőnyünk. Pont azért tudunk világbajnoki címeket is nyerni nemzetek VB-jén, nemzetek féder VB-jén, mert ennyire erős a magyar bajnokságunk is, és én nem úgy megyek egyetlen egy magyar bajnokságra sem, hogy én ezt megnyerem, hanem hogy nagyon motivált vagyok, akik csapaton belül tudják azt, hogy látták is azt, mint például tavaly Desedán, mennyire küzdöttem, és mennyire akartam úgymond a negyediket, hiába negyedik, úgymond 5 évből a negyedik, de attól ugyanúgy küzdöttem érte, mint az első. Én nagyon szerettem volna, mert én az óriási dolognak tartom, egy ennyire erős mezőnyben ilyen jól szerepelni. Semmiképpen nem olyan fő cél vannak, hogy nyerjek, és hogy ez egy elvárás, hanem konkrét ilyen kitűzött dolog, hogy szeretnék jól szerepelni, és nem mindenáron magyar bajnoksági címet nyerni, hanem tényleg helytállni egy ilyen mezőnybe, és inkább a válogatottságért küzdeni, mint sem a magyar bajnoki címért. Szóval nekem az első az a világbajnokság. Az, hogy szerencsém volt, vagy bármi másnak köszönhettem a magyar bajnoki címeimet az elmúlt években, azért nagyon hálás vagyok, de a fő célom az a válogatott keret tagság, nem pedig a magyar bajnoki cím. Angolokra visszatérve, ugye Steve Ringerről beszélgettünk már, és most az jutott az eszembe, hogy a világ ranglistát jelen pillanatban féderben Magyarország vezeti, ha jól tévedek, hogy milyen árgus szemmel vagy nézzük, vagy nagyon felnézünk úgymond az angol csapatra is. Ők mit gondolnak szerinted a magyar horgászokról? Hiszen azért a világranglistát viszont mi vezetjük. Azért van olyan eredmények vannak már mögöttünk, 2-szeres csapatvilágbajnokok vagyunk, egyéni világbajnokunk van, top 10-ben mindig ott van valamilyen magyar versenyző, hogy ők is hasonló elánnal, vagy hasonlóképpen néznek úgymond föl ránk, mint ahogy mi nézzünk föl rájuk? Hát azt nem tudom, hogy tippelni tudnék, de egy biztos, hogy kölcsönös barátság, kölcsönös tisztelet, az megvan köztünk, és azt tudom, hogy mi hogy nézünk rájuk, szóval nekünk szerintem ők a idézős legnagyobb horgászbarátaink, és én őket tartom az egyik legnagyobb horgász nemzetnek, legyen szó féderről, úszósról, bármi, szerintem tőlük jött ez az egész horgász versenyzés, vagy legalábbis több ország között ők az egyik, akik behozták ezt Európába, vagy így közénk.
amiért nagyon hálásak lehetünk mi versenyhorgászok. Én rendkívül ismerem Angliát, mint versenyország, vagy horgászversenysportnak a képviseletében. Azt nem tudom, hogy ők hogy néznek ránk, az majd egyszer hív meg ide őket, és akkor beszélgess elő velük. De egyébként nagyon kíváncsi néz. Ezen úgy én is gondolkoztam már, hogy vajon hogy néznek ők rám, vagy bárkire, de azt gondolom, az eredmények azért valamilyen szempontból magáért beszélnek, és nekünk Magyarországnak nincsenek rossz eredményei. Egyébként nagyjából egyik szakákban se, szóval azt hiszem, ha összesítjük és az összes kategóriát nézzük, akkor is nagyon helyen vagyunk a világon, és nem talán negyedikek vagyunk, úgyhogy mi sok világversenyen nem is vettünk részt korábbi években, és ez nincs benne a statisztikában, vagy pont ez az, hogy benne van, mert ott vagyunk, mint nem indult országok, és sok ponttal, de mi is egy óriási horgásznemzet vagyunk szerintem Európában. Nagyon sok horgászunk van, egyre több, és egyébként egyre több a fiatal is, én azt gondolom, hogy így látom magam körül, egyre több fiatal kis horgászt látok a tópartokon, ami egyébként nekem óriási öröm, kicsit néha magamat látom bennük, ez egy fantasztikus dolog, de ez biztosan kell ahhoz, hogy ezek az eredmények tartatóak legyenek, hogy kiöregedő országokban, vagy kiöregedő sportágakban nem fogunk jó eredményeket elérni, kellnek a fiatalok, és kellnek nálam is jó a fiatalabb, úgyhogy mondom ezt úgy, hogy én is vagyok kitős, de kellnek a fiatalok, és én mindenkit arra ösztökélek, hogy ha beszélgetek fiatalokkal, hogy gyertek és csináljátok, azért ezen nem mindennapi sport a természetben lenni, és ilyen közel lenni ezekhez hogy is fogalmazzak, kultikus dolgokhoz, mint tényleg a halak, a víz, a természet, és bármi más. Példaképnek érzed magad a fiatalok előtte? Hogy érzed? Én sose gondolkoztam ezen, soha. Nekem nem az, hogy nincsenek ilyen cél, hanem ez nem cél. Nem akarom én nyersen azt mondani, hogy nem érdekel. Én, mint mondtam, saját magamat szeretném megküzdeni ebbe a sportba, de sok fiatal óriási örömömre jött oda, hogy közös fotót csinálni, aláírást kérni, és ezek szintén olyan mérföldkövek voltak az életemben, hogy olyan örömmel és boldogsággal és új célokkal töltötte, hogy basszus, itt ülök, és én vagyok valaki a példakép. Hát ez így soha nem gondoltam. Ez milyen megtisztelő dolog, hogy oda szaladt hozzám egy 10 éves, vagy akár 8-9 éves kisrác, és aláírást, vagy autogramot, vagy közös képet kértem, hogy így. Ugye ez szintén bennük is magamat láttam, amikor én szerettem Walter Tamáshoz, vagy szaladtam bárkihez, hogy kapjak egy autogramot, hogy hát én tudom, hogy én hogy néztem rájuk. És hogyha ők úgy néznek rám, akkor már óriási öröm és megtisztelő dolog ez az egész. Nehéz erre is szavakat találni, ugyanis tényleg 24 évesen az, hogy odaszaladnak hozzám, ez nagyon átértékelendő dolog az, hogy én miért is csinálom ezt az egészet. És ez többek között ez is benne van, hogy én embereket tudok motiválni. Hát ezt soha nem gondoltam volna, amikor ezt elkezdtem. Nem érzed, vagy emiatt nem érzel magadon egy kis tehert, úgymond az eredményt illetőleg, hogy neked most már minden áron eredményt kell tudni felmutatni, ahhoz, hogy te maradhassál úgymond egy példakép? Ezen sokat gondolkoztam, másoknak köszönhetően, mert mások, akik így fölkerültek a csúcsra, vagy társai, mondták azt, hogy hú, meg én láttam is rajtuk, hogy megkezdtem következő évben, hogy miért vagy ilyen ideges, feszült, hogy láttam rajtad, hogy valami nem oké, és akkor mondta, hát, hogy nagy nyomás, tavaly nyert, és leszerepel, meg. És akkor gondolkoztam el, meg így anyukám is, meg hozzám közelok kérdezték, hogy te a végén nem szoktál ilyeneket érezni, és valahogy ezeken sose gondolkoztam. Én mint mondtam, nem ezért indulok el versenyeken, vagy nem ezért indultam el a versenyeken, hanem azért, hogy magamat győzzem le. Nekem van test és kényszerem, ez egyértelmű. De nem azért, hogy győzzek vagy másokat, hanem hogy magamat. Ezt már nyilván beszéltük. Én nem izgulok az eredményen. Eredményorientált vagyok, de nem olyan szinten, hogy csak azt fogadom el, ha nyerek. Nyilván nem vagyok boldog, ha nem, vagy főleg akkor, ha nem úgy teljesítettem, hogy én szerettem volna. De kényszernyomást nem érzek magamon, ha még van is rajtam, sem annyira veszem fel ezt, vagy nem. Félre kell tenni azt, hogy eredményesek vagyunk, mert ez rá tudja nyomni a bélyegét az eredményre, ha ezen az ember stressz. A stressz az egyik legrosszabb dolog, nem csak a versenyhorgászatban, hanem mindenben. És ha ez stresszel az embert, és egy stresszforrás, akkor azt nagyon el kell kerülni, mert ez tényleg nagyon káros tud lenni mind az egészségre, mind az eredményre egyaránt.
Azt akartam pont kérdezni, hogy ugye borzasztó sok időt töltesz a horgászattal, mert ugye gyerekkorodban is nagyon sokat horgáztál. Emlékszem, hogyha vége volt egy versenynek, jöttél, összekirincselted az etetőanyagot, mert hazamentetek, és nem lefeküdtél, hanem mentél ki a Dunára elhorgászni még a maradék etetőanyagot, és a beixeléseket is, ha megnéznénk a fogási naplódban, biztos, hogy sokkal-sokkal több. Lehet, hogy ugye a versenyek miatt is nyilván az, amiatt is nagyon sokat kell horgásznod, de nem érzel magadban egy ilyen úgymond egy ilyen kiégést, hogy annak a kényteletében, hogy eljutottál egy bizonyos szintre, azon a szinten azért ott egy jó pár éve meg is tudtál maradni, tehát nem egy ilyen hulló csillag voltál, hanem... Biztos lesz még az is. Lesz. Akkor ennek mindig vannak hullámvölgyek, de nem, inkább úgy kérdezem tőled, hogy nem félsz attól, hogy ideje korán ki fogsz égni ebbe? Tehát tudod, Félni nagyon az félek. Félni nagyon félek. Nem azért, mert most még ezt érzem, de félni nagyon félek. Szóval mi minden másban láthattunk más sportágakat is, ahol nagyon fiatalon valaki fölért a csúcs, vagy a csúcs közelbe, és onnan nem az, hogy leesett, hanem kiégett, és azért hagyta abba. Én ettől nagyon félek, szóval tényleg nagyon-nagyon sokat horgáztam, nagyon sokat horgászok. Remélem, hogy fogok is. De mindig vannak új motivációk, mint például az előbb említettél témát, hogy a kisgyerek odaszalad, és azt mondja, hogy példakép vagy, és akkor nézek, hogy úristen, hova kerültem. Ezek a dolgok azok, amik óriási motivációt adnak, ezek a kis apróságok, egyébként amik hatalmas dolgok az életben, akik én vagyok akár a példaképe, vagy megemlítenek egy podcastban, ugye. Ezek a dolgok azok, amik az embert nem hagyják, azt gondolom, kiégni, és így újra felnyitják a lámpát, hogy miért is csinálom ezt az egészet, ja, ezért. Vagy akár a Federer világbajnoki cím, hogy hiánya. Azt gondolom, az embert az élet mindig abba az irányba terelgeti, hogy meglegyen a saját útja. Nekem, ha ez az utam, hogy ezt most 70 éves koromig kell csinálnom, vagy ameddig élek, akkor azt gondolom, mindig lesznek új motiváció, és valami előbb-utóbb is mindig meg fog találni engem az életben, hogy kitartson ez a lendület és ez az akarás. És ebben biztos vagyok, hogyha nekem ez az életutam, akkor ez jönni is fog. Ha meg nem, akkor meg valószínűleg ennek így kellett lennie. De félek tőle, de egyáltalán nem vagyok ennek a közelében. Rólad elmondhatjuk szerintem azt, hogy te professzionális horgász vagy a szónak abban az értelmében, hogy a versenyzésből, a horgászatból csúnyán fogalmazva ebből élsz, tehát ez a munkád, vagy a munkádnak a része az, hogy te versenyekre jársz, versenyeken indulsz, nyilván képviselsz egy márkát is. Én gondolom, hogy ilyenkor azért besegítesz nekik a melóba is. És ugye Angliát említettük már, hogy az Anglia ugye a fellegvára ennek az egésznek is, ott nagyon sok olyan horgász van, a pénzdíjas versenyeknek is köszönhetően nyilván, akik úgymond hivatásszerűen ebből élnek. Eljátszottál már a gondolattal, hogy mi lett volna a Vakó Petivel akkor, hogyha mondjuk nem ide születik, hanem a Ködös Albionba, tehát Angliába születsz? Azon is elgondolkoztam, meg azon is mi lenne, ha kimennék egyébként, ezt bevallom őszintén. Sokat mindig gondolkozik az ember a lehetőségein, de pár dolgot azért meg kell említenem. Az, hogy ide eljutottam, óriási köszönet és minden elismerés ugye szüleimnek elsősorban, akik ebbe az egészbe bevezettek, hogy én itt lehetek, és hogy én versenyhorgász lettem, és hogy anyukám benevezett az első Federer magyar bajnoksággal az akaratomon kívül, az, hogy végig segítették minden erejüket, anyagi forrásukat rám folytatták, óriási áldozatokat hozva ezzel az egész családunknak, óriási köszönettel tartozok, de ezen túl menve és túl gondolva dolgokat, ez önmagában mind kevés lett volna akkor, hogyha erre nincsenek fogékony emberek, mint például a jelenlegi cég, ahol vagyok, nem tudom, ennek említettem a nevét. Persze. Nem? De például most a Maros Mix Valtaland, amit én képviselek évek óta, azt, hogy ők engem elviselnek, jó, meg néha nyilván nagyon rossz időszakokban is, most magamra gondolva, hogy nem mindig vagyok egyszerű. Egyszerű eset, vannak nehéz pillanataim, nyilván ebből te is láttál már párat világbajnokságokon, vagy bárhol. Azt gondolom, mindenkinek vannak jó is, meg rossz pillanata is, de ők évek óta hisznek bennem és támogatnak. Nélkülük ez biztos nem itt tartana számomra ez a sport, ahol most tart. Nem is biztos, hogy tudnám csinálni, vagy már nem is biztos, hogy ebben az országban lennék ebben, hogyha ha én ezt nem velük, vagy nem mellettük csinálnám. Óriási hálával tartozom nekik, és nagyon szépen köszönöm, hogyha esetleg megnézik ezt a podcastot. Remélem, még sok ilyen szép éveket élünk meg, mint amiket az elmúlt években éltünk. Visszatérve a magyar versenyzésre, ugye most nálunk is már előttűnnek ezek a pénzdíjas versenyek, tehát már így csírájában elindultak ezek. Előfordulhat az, hogy ha már hivatásszerűen űzöd magát a horgászatot, hogy
feláldozod úgymond a világbajnokságokon való indulást egy pénzdíjas versenyen, mert ezek olyan kérdések, amiket pont most, nem azt, hogy napokban, de az elmúlt években, elmúlt hónapokban gondolkoztam, hogy mi lenne, ha, vagy Anglia, vagy pénzdíjas verseny, vagy bármi más. Ezeket nagyon sokat gondolkozok, mert nyilván nekem is gondolnom kell az anyagi egzisztenciámra, ha majd gyerekvállalási társai. Ezeken nagyon sokat gondolkozok, és biztos, hogy az országban a versenysport nagyon sokat fejlődik, szóval hogy ezek számok, a számok nem hazudnak, ezt mindenki tudja. Megjelentek a pénzdíjas versenyek, megjelentek a nagyon komoly pénzdíjas versenyek, és ez egy nagyon-nagyon felfele ívelő görbe. Aztán ennek hol a vége, reméljük, hogy minél messzebb és minél gyorsabban lesz, minél messzebb vagy minél magasabban a görbének a vége. De jelleg azt gondolom, azért hálásnak kell lennem ott, ahol most vagyok, szóval, hogy professzionális horgásznak ugye neveztél például, de jelenleg mondjuk abból nem lehet megélni, hogy ilyen induló pénzdíjas versek. Szóval nincs annyi, meg nem is akkora pénzdíjak vannak, amiben mondjuk el tudnék tartani egy családot, hogyha lenne gyerekem vagy társai. Szóval gondolkoznom kell más irányokban is, mint a pénzdíjas versenyek. Én remélem, hogy egyszer jut oda ez a dolog, hogy meg lehessen itt kifejezetten a horgászatban, és nem az, hogy egy-két-három embernek az országban, hanem minél többnek. Azt gondolom, az irány az nagyon jó, meglátjuk, hogy ennek hol a vége. Én kívánom azt minden egyes versenyhorgásznak, hogy mikor arról panaszkodnak teljesen jogosan, hogy csak 2 napot tudnak horgászattal tölteni, 5-öt meg munkával, de valójában azt a 2-t se tudják horgászni, mert család, meg barátnő, meg el kell vinni a feleséget moziba, meg társai, hogy ne panaszkodjanak, és egyszer abból élnek, amiből igazán szeretnek a horgászatból, vagy tényleg abból, amiből szeretnek, és annyit horgászanak, amennyit csak akarnak. Nem könnyű ez a dolog, szóval bizonyos szempontból, hogy mondta, hogy profil, ez is egy munka, ezt is el kell végezni, és nem az eredményekre gondolva, hogy eredményeket hozni, hanem közel 250-300 napot horgászni, az majdnem olyan munka, mint bemenni egy lottózóba, és akkor árulni a kaparós sorsjegyeket. De azért nyilván számomra ez egy sokkal kellemesebb munka, és a legnagyobb örömmel végzem. Hát ez nyilván nem is kérdés versenyhorgászként, hogy ez a legszeretettebb dolog, amit csinálok, és amiben úgymond pénzt keresek, ahogy te mondtál, nem szépen fogalmazva. És hát azért azt hozzá kell tenni a hallgatóknak, hogy ez borzasztó megterhelő tud lenni. Tehát én láttam azt, amikor éppen hazaestél egy versenyről, és már a következő héten már mentél. Azt is tudom, hogy ebbe az évben is lesz olyan verseny, amikor éppen fölülsz a repülőre, és átrepülsz egyik versenypályáról a másik versenypályára, és azért tényleg ezt az évnek a 300 napján csinálni, áprilisban elindul a szezon, és onnantól kezdve ugye novemberig ugye nektek. Sőt, volt, hogy december közepén el, vagy majdnem karácsonykor értünk haza Afrikából. Ez azért ez nagyon kemény. Hát igen, de én ezt magamnak választottam, vagyis hát úgymond magamnak választottam, ugye mások segítségével is, akiket az előbb említettem. Továbbra is azt gondolom, hogy ezt nagyon szeretem csinálni, és ezt akarom is csinálni, és ezt nem lehet, vagy így lehet teljes gőzzel, vagy se, hogy nincs a 300 nap, évenkénti 50 nap versenyzéssel, vagy horgászattal nem fogok világbajnokságokat, vagy magyar bajnokságokat nyerni, főleg nem ilyen számban. Szóval 3 kategóriában indulok, 3 versenyszámban, ugye ez a féderezés, metódféderezés, meg az úszózás. Valami bizonyos szempontokból ezek egymásra épülnek, és nincs meg egyik a másiknél. Szóval, amit tanulok az úszózásban, azt néha át tudom ültetni akár metodozásban is. Pedig 2 véglet, a 2 módszer, de mégis kellnek ahhoz egymáshoz, hogy én nekem az eredményem ilyenek legyenek, amilyenek. Ennek sokat köszönhetek, és ez egy óriási előny az én versenykarrieremben, hogy kiegészítik egymást a módszerek, viszont ez 300 nappal jár, vagy 250-nel. Ha valamelyikre nem mondanék, akkor mondjuk 50 nappal kevesebb, vagy 60-nal, viszont eredmény is annyival kevesebb lenne. Ebben biztos vagyok, és ezért mondom, vagy teljes gőzzel, vagy se, hogy csinálom, mert máshogy nem lehet. Igen, szóval félig izén is sem érdemes igen. Kocsmába. Igen. Hát azt gondolom, hogy így a versenyrészét, illetve a profi horgász karriert ezt alaposan körbejártuk, de nem engedlek el, mert én azt tapasztaltam a versenyeken, világbajnokságokon, meg országos bajnokságokon is, hogy neked nagyon purán jár az agyad, úgymond. Tehát azt szoktam mondani viccesen,
hogy minthogyha egy halnak az agya lenne benned, és hogy nagyon, nagyon tudsz a halnak a fejével gondolkodni, és sokszor mondtál már olyan dolgot, amin én is tehát én elképettem, hogy amikor már elmondod, akkor triviálisnak tűnik, de hogy én arra például a büdös életben nem gondolnék például egy versenyen, hogy olyan dolgot kipróbáljak. Hát de vannak akik közös ismerősök, akik már mondták, olyan szavakkal illettek, nem bántva, hanem ilyen viccesen, hogy autista, meg őrült, meg ez a őrült Jenny, meg társig, ezeket kaptam. Ezek nem tudom honnan jönnek. Szóval ez az, amiről beszéltünk, hogy mennyi a matematika, fizika, meg mennyi az, ami ösztönből jön. Ez az a kisebb oldalt képviselő ösztönös dolog, ami esetleg jön az emberből, és néha felcsodálkoznak, és néha én is felcsodálkozok így egy versenyen túl, vagy ami vége van a versenynek, és egy hét múlva én is így elgondolkozok, hogy basszus, az a megoldás, ami volt mondjuk egy adott vízzel, az nekem úgy így honnan jött, és nem tudom rá választ. Ezek olyan dolgok, ott ülök a ládán, a parton, és jön felkapcsolják úgymond a lámpát, hogy ezt kell csinálni, akkor van baj, amikor ez nem jön. De ez egyszer csak így bevillan valahonnan? Tehát, hogy nem is tudom. Igen, Isten is uggallat. Igen, szó szerint, ahogy ez a filmekben is meg szokott lenni, főleg az ilyen vesefilmekben, hogy felkapcsolják a lámpát, és így várjunk csak, ezt próbáljuk ki, mert ez egy jó ötletnek tűnik, és akkor nézzük meg, hogy mit mutatnak a számok, hogy tényleg bejön-e. És akkor kipróbálom, van, hogy bejön, van, hogy nem, és ha nem, akkor jó, teljesen engedjük el, jön a következő gondolat. De ezeket nyilván logikusan egymásra kell építeni, szóval nem szabad olyan drasztikus dolgokat csinálni, egyébként megölé mondjuk egy gondolva itt alapvezetésre például egy verseny edzésem, nem szabad olyan alapot bevállalni, akármilyen jó vagy rossz, tehát ami esetleg kinyírja az egész napomat, és én kidobtam a kukába egy teljes napot. Szóval azért bizonyos észszerű kereteket meg kell tartani. Ez azt jelenti, amit mondasz, hogy egy edzésnapon sem vállalsz be olyan dolgot, amiről mondjuk nagy vonalokban tudod, hogy egy baromság lesz, mert kinyírod a pecádat? Nagyon összesen bevállalom, de biztosan nem, mondjuk egy legelső edzésnapon bevállalom, amikor még az első edzésnapnak nyilván van értelme, de fel annyit se tudok bele tanulni, mint mondjuk az utolsó edzésnapban, ami már ugye nagyon közel van a versenyhez. Az ilyen nagyon drasztikus, túl dramatizált dolgokat, aminek a kimenetele az nagyon széles spektrumban helyezkedik el, és annak a spektrumban is a két szélén, vagy nagyon jó, vagy nagyon rossz. Én ezeket szeretem betartani, vagy ezeket elkövetni az első edzésnap, aminek tényleg van jelentősége, de nem akkora, mint a későbbi edzésnapoknak. De én azért azt gondolom, hogyha magamat mondjuk így kiértékel, vagy elemezve, én egy nagyon bevállalós versenyzőnek tartom magamat. Én csináltam extra nagy őrültségeket, és így a horgászverseny pályafutásom során, főleg hazai versenyeken, a magyar bajnokságon kockáztatva a jó eredmény érdekében, és pont mondtad egyszer a eredményeknél azt, hogy nagyon kevés harmadik, meg második helyen van. Pont ezért, szóval vagy nyerek, vagy bukok nagyot. És vagy ha nyerek, akkor nagyon nyerek. Mindig is az a típus voltam, aki úgy szeretett küzdeni az első helyet. Ugye mondtam, magamat is leküzdeni, és magamat leküzdeni az kell hozzá néha ezek a drasztikus dolgok, ezek a drasztikus változtatások. Kockázat nélkül nincs nyereség, ezt az ő régen is megmondták a nagyok. Én ezt úgy szeretem ezt a gondolatot, mert továbbvinni a horgászatban. Ez szó szerint úgy szokott állni, hogy lógószerszámmal nem megyünk a kupletre. Igen. Ő nem lehet VB-t is nyerni, igen, ezt már sokszor hallottam. Igen, ezt is hallottuk sokszor, hogy igen. Ugye az ösztön részéről nem tudunk beszélni, mert az tényleg az emberben vagy benne van, vagy nincsen benne. Nagyon nehéz átadni is, például világbajnokságon, vagy bárhol vagyunk, és jön egy jó sugallat, egy jó gondolat, nehéz megmagyarázni, főleg úgy, hogy mikor este beszélgetünk erről, még nincs alátámasztva, csak pont a megbeszélés közben jött egy ilyen sugallat. Nagyon nehéz átadni, hogy igazából mire is gondolok, mert ha végtelen művel tanult ember vagyok, nagyon nagy szókincsel vagy lennék, akkor se tudnám átadni, mert nem mindig lehet ezeket a dolgokat megmagyarázni, főleg úgy, hogy még ugye ki se próbáltam. És viszont enélkül meg nincs eredményes versenyzésen, azt gondolom. Főleg a világbajnokságokon, meg ezeken a nagyon-nagyon magas színvonalú magyar bajnokságokon se. Mondjál már egy példát arra, amikor valami borzasztó megkökkentő dolgot csináltál egy versenyen. Hát ez a legemlékezetesebb a mai napig. Nem annyira durva, de számomra nagyon emlékezetes, és nagyon eltérő volt a többiektől. Ez pont az első magyar bajnoki
fél magyar bajnoki címem Nyomádődön, amikor ott volt rettentő milliárd darab ilyen sok kis törpeharcsa, ilyen pár centis értékeltetlen súlyba, és akkor ilyen nagyon rövid távon, ilyen 4-5 méteren, meg vízközti ilyen 10 dekás keszek, de nagyon max 20-ig, de inkább ez a 5-10 dekás keszek, és akkor az egész mezőny arra, vagy törpeharcsára horgászott. Az élversenyzők, vagy a válogatott versenyzők, akik között a válogatottságérők inkább választották ezt a keszeges vonalat, akik meg jobb eredményt szerettek volna, de biztosan nem annyira rosszat, viszont nem tudtak vele nyerni, ezek a törpeharcsázás is. Voltam én, aki nagyon kevés pontszámmal jöttem, azt hiszem vezetve a bajnokságot érkeztem, és 8 ponton nyerted, azt hiszem, az egészet. Nem. De kevés pont. 8 ponttal biztos nem, mert 8 fordulós volt a bajnokság, és nem mindig beegyes csináltam, szóval biztos nem 8-al, 10 vagy 11 elszab, 2 vagy 3-2-sen volt. De én úgy voltam előtt, és megfogalmaztam a célt magam előtt. Ott most nem saját magammal szemben, hanem a verseny szempontjából a célomat, ami az volt, hogy hát ilyen, úgy akkor már erről beszéltünk, hogy én akkor úgy éreztem, hogy soha többet nem leszek ilyen közel a magyar bajnoki címhez, hát próbáljuk meg a magyar bajnoki címet. Ezzel kicsit áldozva azzal, vagy kockáztatva az én válogatottságomat, mert egyébként egyidejűleg én a válogatottságért küzdöttem, mert ez volt azt hiszem a harmadik fél magyar bajnokságom, és pont bekerültem a válogatott keret közelébe, és küzdöttem azért is. Viszont hát így vakartam a fejemet, hogy most válogatottság, úgymond nem ez, hogy biztos válogatottság, de egy biztos jó eredmény beállva úgymond a sorba ezekkel a kisebb apró halakkal, vagy kockáztatva és húzva egy nagyot, úgymond a 20-ra lapot húzni, tudod, vagy hogy is van? 19 lapot húzni ugye a blackjacknél. Én gondoltam, hogy nagyot, hát jó, akkor próbáljuk meg alapvetően ezt a nagy halazás, és akkor a Gyomádődi vízbe akkor voltak, ugye ezek nagyon sok apró hal, ilyen rövid távon, és akkor meg voltak benne ezek az extrém nagy halak, ezek a 70-80 dekától a 3-4 kilós pontig, tényleg nagy halak, kilós dévére, kilós kárászok. Viszont ennek ismérve volt az, hogy az 5 órában az első 3-ba 0 kapás. Akkor nem eszik, nincs ott, vagy valamit csinálnak, de biztosan nem lehet belőlük fogni darabot se. Viszont, ha én nem áldozom be az első 3 órámat, akkor az utolsó másfél órában se fogok fogni belőlük. Ezt megcsináltam az első nap, úgyhogy vezettem egyébként a bajnokságot, meg már jegyzésnapon is beszélgettünk erről pont Walter Tamás, aki mondta, hogy hát jó, oké, csináld, legyen, de tudd, hogy ő szólt, mert hogy Tamás nevét beszélve, én szóltam, hogy ezzel lehet a válogatottságodat kockáztatod, és jövőre nem megyünk együtt világbajnokságra, mert kiesel a keretből, vagy pontosabban nem kerülsz be. Tudomásul vettem, szólt, és akkor ezt megbeszéltük, de én mondtam, hogy hát én ezt most megpróbálom ezt a nagyhazást. Jött az első nap, megkaptam hozzá azt a helyet, ahol előző nap edzettem, és nagyon sokat fogtam, de csak az utolsó másfél órában, ugye, de nagyon sokat fogtam, szóval ilyen 10 kilós mennyiséget, ott az államsúlyok, meg a jó súlyok voltak ilyen, hát ha jól emlékszem, ilyen 5-6 kilóig. Én kötelező edzésnapon fogtam belőle 10 valamennyi kilót, lemértük, ugye, óriási súlynak számított, és visszahúztam azt ugyanazt a helyet, ahol edzettem az első versenynap. És ott úgy nem is volt késő, hogy ezt most be fogom vállalni, megpróbáljuk, hát egyszer élünk. Első nap össze is jött. 3 óráig nulláztam, azért, hogy a harmadik óra végén már izzadtam, maradjunk annyiba izzadtam, hogy hát Tamásnak igaza volt, és hát most estem ki a válogatott keretből, vakartam fel, és akkor megjelent az első kapásom. Visszadobtam még egy nagy haj, és akkor megnyugodtam, 2 nagy haj után megnyugodtam, és ez úgy maradt a következő másfél, megnyertem a szektoromat. De jött a második nap, ami sokkal kritikusabb volt belülről a ládán ülve, úgy azért. Egyrészt az volt a leghosszabban tartó kapástalan időszak, mert szerintem a legelső halamat, ugye 10-kor kezdődött a verseny, és 14 órakor fogtam. Nem az, hogy első nagy halamat, hanem az első halamat én nulláztam 4 órán keresztül, úgyhogy 5 fordulón keresztül vezettem a magyar bajnokságot, ott voltam a válogatott keretben, ugye, ha ott lefújják az adott pillanatban, és 4 órán keresztül tök utolsó voltam a szektoromban, egy totál másik helyről, meg nagyon messze az előző napi helyemt, és úgy akkor, hát basszus, ez lehet, hogy csak azon a helyen működött, azon a pálya középső részén ültem első nap, hogy azon a középső részen működött, ott jobbra kinőve a szélén, lehet nincs nagy hal, nem él nagy hal, és ide se fognak találni, és nekem ez vége. De nem adtam föl, szóval visszajött ez a gondolat, hogy azért valamennyi esélyen még van, hogy betalál a nagy hal. A végére az, hogy az utolsó órában fogtam egyébként a heti legnagyobb súlyomat, azaz úgy felépült ez a nagy hal, hogy abban az 1 órában csináltam egy tó-1-et, és minden dobásra ilyen óriási dévéreket, meg kárászokat fogtam, és meg tudtam nyerni a szektoromat, és bemaradtam a magyar bajnoki élharcban, plusz a válogatott keretben, akkor még ugye, vagy annak küzdelmében még bemaradtam. És a legkritikusabb ugye
ezen túl, ez a nap volt egyébként a legkritikusabb, a második, az a harmadik nap volt, amikor ugyanezt eljátszottuk 3,5 óra 0. De akkor már azért meg volt, 2 nap működött. De akkor már bíztál benne azért, hogy ez még jobban bíztam benne, addig is bíztam benne, ezt nyilván be se vállaltam volna, nem bízom. Bíztam benne, aznap is bejött a negyedik nap is, és megnyertem az első Magyar Bajnoki címet egy ilyen nagyon extrém pecával, szóval senki nem csinálta ezt, én csináltam, de nekem is hát azért benne volt az, hogy 4 óra után nem épül föl. Én azt gondolom, hogy ott tettünk volna egy hétig, még egy hétig ez minden nap működött volna, mert egyébként úgy jó ki volt találva, de nagyon, nagyon rizikós volt bizonyos értelemben 3,5 óráig nullázni, még az utolsó nap is úgy, hogy tök utolsó voltam 3,5 óráig a 7 fordulót vezetve. De ezt most úgy kell elképzelnem, hogy te egy olyan etetési stratégiát építettél fel, ami tudtad, hogy mondjuk 3 óra múlva fogja a nagy halakat. Nagyon egyszerű elmondani. Mindenki szúnyogláról, meg élőanyaggal horgászott, én nulla. Szóval én csak kukorica és csak a nagy hal, amit nem eszik fel a törpe, nem eszik fel a kiskeszek, de főleg a törpével volt a nagyon nagy probléma. Csak kukoricával horgáztam, nem is nagyon vittem be más. Szóval én úgy annyira ráfeküdtem arra, hogy mindent vagy semmit. Esélyt csattál arra, hogy elcsábulj. Aki botból is kitettem 3-4 botot, nem volt, még fonott botot sem tettem, hogy ezt a kis halazást, ezt mindenki fonott. Tehát én csak 3 monofilos bot, és kész, vége, ennyi. Meg csak kukorica és tétékszel horgáztam, én úgy emlékszem, most már régebben, 2020-ban voltam már régebben, de én mondom, kockáztatok és mindent vagy semmit, és hál' minden nap bejött, de nagyon drasztikus volt, mások nagyon nem is vittek be kukoricát, én meg nem vittem be mást. Mert minden vagy semmi taktikán voltam, ez az all-in. Nekem egyébként mondom, én ezt szeretem a versenyzésben, vagy az én versenystratégiámban nagyon sokszor csinálok ilyeneket, ami nagyon rizikós, és nyilván sokszor nem jön be. De nagyon sok mindent köszönhetek neki, mint például ezt a Magyar Bajnoki címemet is. Én az idén a metód középdöntőben az Abier tavon az utolsó fordulóban egy szektorban voltunk, te a széle mellett, Wellner Gabi volt, te voltál a széle melletti, és nekem az volt a furcsa, ott valami hasonlót láthattam én is egyébként. Ez így volt. Mert én amikor oda mentem, mindenki azt mondta, hogy oda be 90 méter, minél közelebb, tőle befele, a sziget fele, te pedig elkezdtél horgászni ilyen 30 méter körül. Nem is ott kirakva botomba ezekre. Igen, tehát nem, abszolút, elkezdtél szépen oda erre a rövid távra horgászni. Szerintem 3 óránál még a fasorba se voltál. Nem volt halad. Nem vágtam még be 3 órán keresztül. És egyszerűen utána pedig az utolsó 2 órában megledaráltad a szektort, egyedül a Gabi vert meg a szélen. Gabi vert meg, megtalálták őt az aburok, vagy hát ő az aburokat, igen, ha majd biztos megnéz ezt a podcastot, akkor az a jót fog remetni, erről nagyon sokat beszélgettünk, hogy volt az a fűszfa, és első 2 órában hát többet fogott, mint én, mert én fogtam a legkevesebbet az első 3, ugye mondtad is. És akkor egyszer csak volt egy nagyon nagy balos szél volt, biztos emlékszel rá, balra fújt ezt is. Egyik lógatós dobás, egy kicsit magasabbra sikerült, és így kifújta a szél jobbra oda, kicsit a fűzfa, de még a szektorban volt, szabályos volt, csak jobbra bent, mint ahol szerte van. De már úgy nagyon elege volt, hogy valamit mókolni kellett, hogy átszállt, és letette, benhagyta a szereléket. Nem szedte ki, hogy ameddig ott mókol, addig benhagyja. Fél perc múlva fogott egy amúrt. Na, visszadobott ugyanoda, és az elkövetkezendő 3 órában fogott valami 10-valamennyi amúrt. Vehetetlen volt, nagyon szépen megoldotta azt a helyet. De ha még egy 20 percig tart a verseny, akkor azzal az utolsó 2 órás pontyozással, ami még egy 20 perc kellett volna hozzá, akkor elkaptam volna őt, de az is egy ilyen nagyon extrém volt. Ott is bevállaltam azt, hogy egy etetést építve, nem pedig bedobálva a vakvilágba, akármennyire pontos vagy nem pontos, főleg abban a hatalmas szélbe, én etetést próbálok meg építeni. Mert én úgy gondoltam, hogy ha nem is lesz jó az eredményem, de visszacsatolva az előző beszélgetéseinkre, vagy előző témára, hogy inkább leszek így szektor 3, 4, 5, viszont ebből tanultam. Abból, hogy bedobálok, és esetleg nyerek, abból azt gondolom nem vonok le akkora a tanulságot, és nem tanulok annyit a jövőre nézve, mint hogyha én megpróbálok egy etetést építeni, függetlenül attól, hogy sikerül vagy nem sikerül. Hál' Istennek sikerült majdnem minden nap, mert összetettbe lettem a második azon a versenyen, Szabó Bence mögött, de hát csak egy picit nagyobb szerencsém van, vagy társak, akár nyertem is volna ezzel a taktikával, de ez teljesen lényegtelen. Nagyon sokat tanultam abból a horgászatból, ha még nem is nyertem akkor is. Az etetés az sem mindegy, mert mondtad, hogy nem mindegy a kosárnak az űrmérete, hogy sokszor keveset etetsz rá, vagy ritkábban, de nagyobb mennyiséget. Ez mi alapján lehet eldönteni? Itt van valami matek erre, vagy erre olyan képlet nincs, amire azt mondom, hogy na, akkor pontyozásnál ezt így kell csinálni. Ezek azok, amire ellennek az edzésnapok szerintem, vagy edzésnap a verseny, vagy edzésnapok egy verseny előtt, sokkal fontosabbak, mint maga a versenynapok. Én ezt nagyon vallom. Szóval egy versenyt, azt az edzésen kell megnyerni, nem pedig a versenynapokon. Ezért hülye hangzik, meg nyilván ez nem így van. Szóval a pontokat azt a versenynapon osztják. De a VB-ken is látszik, hogy ha jó az edzését... Ha jó az edzés, jó lesz a verseny is. És ez
magyar bajnokságokon szerintem pláne így van, mert kevés edzésnap van, sok versenynappal, ami egyébként szerintem egy nagyon jó rendszer, sokkal jobb, mint a világversenyen fordítva van, nagyon sok edzésnap, kevés versenynap. Viszont pont ezért meg kevés Magyarországon az edzésnap. Nagyon-nagyon oda kell figyelni, hogy mit csinál az ember, mert kevés időbe kell belesüteni a versenytapasztalatokat, hogy majd mit fog csinálni az ember a verseny, hogy reprezentálni kell a jó edzésnapokat, a jó dolgokat, át kell ültetni a versenynapokra. És a kedves hallgatók, higgyék el nekem, hogy jó versenynap, jó eredmény, konzisztensen nem lesz jó edzésnapok nélkül. És a jó edzésnap nem az, amikor az ember sok halat fog, hanem amikor legtöbb tanulságot tapasztalta, vagy gyűjtötte be. Edzést úgy nyer az ember, hogyha többet tanult, mint az ellenfelei. Én ezt nagyon vallom, és nekem sose volt célom az, hogy na most az edzésnapon fogjak 1 tonna halat, hanem az, hogy tényleg sokat tanuljak, sokat tapasztaljak, és értsem a miérteket, ugye, amiről már beszéltünk. Ha ezek megvannak, biztos vagyok benne, hogy jó lesz a versenyeredmény is, főleg 4 nap alatt, mert lehet, hogy lesz benne 1-2 rossz nap, vagy nem olyan eredmény, amilyet szerettünk volna rossz helynek köszönhetően, de az is biztos, hogy azok a napok is sokkal jobban sikerültek, mint hogyha nem edzettem volna jól, akkor még rosszabb lennének a rossz napok is, illetve a jó napok is se lennének jó napok. Egyébként te, mint tréner is egész jó vagy, hiszen most nem tudom pontosan az évszámot, de majd be fogom ide írni. Ugye a Esztike, Vakó Eszti, a tesód elindult a női féder bajnokságon látóképen, ha jól emlékszem. Látóképen. Ahol segítettél neki, és hát Eszti horgászgatott, de azért őt nem mondhatjuk horgásznak, tehát nem volt olyan fanatikus horgász. Hát versenyhorgásznak semmiképpen. És mégis 3. helyre fel tudtad hozni. A hugom egy végtelen tehetséges horgász egyébként, aki végtelen tehetséges versenyhorgász is lenne, ha őt ez lekötné vagy érdekelni. Ő nem ezt az életutat választotta, mint én, holott egyébként szerintem a női mezőnyben lenne olyan eredményes talán, mint én a felnőtt mezőnyben, mert tényleg eszméletlen tehetséges, ez látszott már parton is, hogy néha parton tudott nekem olyan horgászszakmai dolgokat mondani, amit én ott a ládán ülve, hogy hú, várjunk csak, ezt próbáljuk ki, amit mondott, mert ez nem hülyeség. És úgy tudod, néha volt, hogy ő kapcsolta fel azt a lámpát, amiről az előbb beszéltük, ezt a bizonyos lámpát. Szerintem óriási csiszolatlan gyémánt, szóval nekem ott valójában segítettem, meg mentoráltam, ahogy fogalmazta, vagy nem is tudom, hogy fogalmazta, de azt, hogy ott magának köszönhette azt az eredményt, nem nekem. Nyilván benne volt a részem, megszerettem a botjait, mert horgászottam neki, mert azokkal nem foglalkozott, mert nem is volt hajlandó foglalkozni. A legnagyobb örömömre, amikor szaggatta szét folyamatosan az előkéket, na mindegy. De a pecáját azt majdnem azt mondom, hogy ő rakta össze magának. Nyilván nem tudta úgy összerakni, mint a győztes, meg a második helyzet Walter Barnadiana, de hát azért a rajtás nem is az volt, hogy meg fog verni egy Walter Barnadiana, igen, sokszoros világbajnokként. Viszont sok olyan jó női horgász, féderhorgász vert meg egyébként, aki nála 1 milliárdszor többet horgászott, nyilván túlzással mondom. Végtelenszer több tapasztalata volt vízparton, horgászként, azért húgom sokat volt mögöttem háttérként, biztosan segített neki az ott engem látott dolgok, sokat segítettek neki a versenyen, de ő ezt magának köszönhette, és nem nekem. Ha már így a hátterek szóba kerültek, ugye annak idején is ott ült mögötted anyukád, ott ült mögötted tesód, akkor még édesapád is, amikor még velünk volt, ő is mindig hátterezett neked, utána most pedig a párod Jennifer, ő szokott neked hátterezni, és így szétszóródtak a pályán, Eszti most már nem szokott jönni a versenyekre, úgy látom. Hát felnőtt, és nyilván megértettem azt, hogy neki is, ő is pénzből él. Hát pénzből él. Neki az, hogy ott legyen, mint mondtuk, 3 kategóriában évenkénti 200 versenynappal, azaz 200 napot mögöttem lenni, nem tud meg, különben nem tud miből megélni, ugye ebből 0 forintot kapott, hát olyan nincs, hogy profi hátterezés, a szószoros értelemben, ez a professzionális hátterezés nem létezik szerintem egyik országban se egyébként. Magában ebben a sportban ilyen nem létezik, és megértettem, hogy neki érdekében nem lesz pénze. És akkor így őt nem az, hogy felváltottam, egyébként a mai napig jár, szóval van bizonyos nagyon fontos versenyekre eljön és segít, amire nagyon hálás vagyok neki, de már nincs ott minden verseny, amit én abszolút tiszteletben tartok. Nyilván a hiányát azt érzem, és valószínűleg érezni is fogom, lehet, hogy minden olyan versenyen nem jön el, és lehet értem hátralévő részében egyetlen egy versenyelésén mindegyiken hiányozni fog, de hál' Istennek
vannak még mögöttem úgymond elegen, mert tényleg, ahogy szokták mondani, és ezzel szoktak poénkodni, és hogy 3 van mögöttem, ugye anyukám, Jennifer, néha tesóm, 3 nő. Hát viszont azért azt tegyük hozzá, hogy ez a hárem szerintem baromi jó. Nagyon erős. Egyébként a legerősebb az, hogy Olyan szinten képbe vannak a szektorral mindig, hogy az meg nem is ez a legfontosabb. Ez egy dolog. Más is képbe lenne biztosan, hanem azt, hogy én a mindennapokat is velük töltöm. Nem, hogy fél szavakból, hanem ezred szavakból megértjük egymást, hiszen együtt élünk párommal, érted? És fontos ez a úgymond biztonságérzet, hogy tudjuk, nem beszélünk félre, nem akarjuk a másnak bizonyítani, hogy na én már pedig láttam, hogy mondjuk elküldöm valahogy nézzen le bizonyos praktikát vagy távolságot a másik horgászról visszajönni, ő nem fogja szégyelni, azt mondani, hogy fél, csak nem láttam. És nagyon fontos ez a kölcsönös bizalom, és nem a bizalom a családnál jobban nem tud meglenni senki mással is. Nekem egyébként ez fontos, és ezért nem tudnék a magyarországos bajnokságokon jobb háttereket elképzelni, mint a saját családom. Nyilván a VB egy kicsit másabb, de már több szakmaiság kell, ott is kell segíteni technikai dolgokban a csapatnak. Fizikálisan is kell. Fizikálisan is. Nyilván oda másokkal szoktam menni, más élversenyzőkkel szoktam egyébként menni, Gyimesi Bencével, Balog Áronnal, meg még sorolhatnám Lipák Andrást. Szóval másokkal, versenyhorgászokkal, viszont Magyarországon a legjobban a családommal érzem magamat a háttérben, mint a mindennapokban is, és szerintem ez fontos, hogy mindennapok át vannak egy kicsit ültetve a versenyzésbe. Ez azt gondolom a kulcsfontosságú a sikerekben, kulcsfontosságú szerepet játszik. Jenny nem akar horgászni, mert ugye az utánpótlás Szegedi VB-n beült a helyedre, és még ott az Rikátad is áll. Horgászni imád, nagyon szeret. Volt egy bizonyos időszak, nem a múlt év, nem a 2023-ban ő nagyon pedzegette és mondogatta, hogy ő szeretne versenyezni, itt elindulna, női mezői, nem tudom, lenne női metódúja, akkor még nem volt, most már van. Már lesz. Hát kicsit vakarom is a fejemet, meg elkezdtem izzadni emiatt, mert pont ezt akartam mondani, hogy egyébként annyira azt a versenyzés dolgot nem támogatom, kicsit önző módon, szóval már nem bírnám azt, hogy... érzed, hogy kettőtöket... Fú, nagyon. Szóval én nem bírnám azt sem, például, mint a Walter Tamás is csinálni, hogy diával. Én nagyon tisztelem őt, és becsülöm őt, hogy ez, hogy van ennyi energiája, nekem nem lenne ennyi. Nekem esélytelen. Önző módon én tekillentem, hogy önző dolog ez, de nem örülök neki, vagy örülnék neki, ha versenyezne. Mindazok mellett, hogy ha szeretnéd, támogatom. Megy egyedül is. De nem beszélem rá, viszont arra meg, azt meg nagyon szeretem, és azt meg én is nagyon igénylem, hogy együtt elmenjünk horgászni, versenyen túl, versenyen kívüli napokon, off-szezonban, menjünk ki akár télen pergetni. Szoktunk járni, egyébként Jennivel voltunk többször is csónakból pergetni, ketten, ez egyébként tök romantikus dolog, meg nyáron voltunk együtt metodozni, volt olyan, csak ő horgászott, és én segítettem neki szákolni, vagy volt, hogy rakosbotozott, és akkor azt tanítgattam neki. Ezek nagyon fontos dolgok, de a versenyzés egy kicsit más azért, ez egy komolyabb dolog, egy másik szint, ami legalább ugyanannyi konfliktus is hordozna magában, mint amennyi örömet, hogyha ők versenyeznének. Ha szeretnéd, támogatom, de nem beszélem rá, az biztos. Hogy lehet ezt egyébként bírni? Mert most jelen pillanatban utánpótlásban ugye úszózol, féderezel, metódféderezel, most nem tudom, az utánpótlásból kacsingatsz-e a felnőtt úszós mezőny felé. Ez nagyon nehéz téma, mert innen kiesel, akkor is marad 3, de ugye ez teljesen 3 különálló szakág. Mondtad, hogy van közt átfedés, vagy lehet egyikből a másikba átültetni dolgokat, de azért ez időbe, energiába, agyba átállítani a dolgokat, ez hogy működik? Nagyon szeretnék úszósba is felnőttek között versenyezni. Már 2 éve is szerettem volna, sőt szerintem 5 éve is szerettem volna ott is megmértetni magamat, és ott is tanulni, ott is bedobni magamat a mélyvízbe, kapjak pofonokat, vagy bármiket, és tanulni, szóval fejlődni. De az a baj, hogy be kell látnom valahol, ennek van egy bizonyos vége, határa. És az itt jött el, vagy ez a ponton jött el, hogy ha ameddig utánpótlás versenyzek, addig nem feltétlen fogok tudni felnőtt úszós verseken, és én felnőtt úszós magyar bajnokságon, és ott egyébként el kellene ezt a fejlődnék, és pont ez az, amikor szív vagy dönt, vagy az ész, de az a baj, hogy szívem szerint nagyon indulnék, de eszem szerint meg tudom, hogy nem, mert az a többi verseny kárára menne, akár legyen szó féderezésről, vagy már majdnem, hogy világbajnokságok kárára menne. Ugye így is már volt egy életem során, amit nagyon bánok, hogy lemondtam, vagy nem úgy bánom, mert most is lemondanám, csak nem esett jól, vagy nagyon rossz érzés volt lemondani.
tavaly előtt a Portugália utánpótlás úszós VB-t, de egyszerűen nem fér bele, 7 hét volt zsinórba. Valahol meg kell szakítani, meg kipurcantam volna, és nem egy versenykárára ment, mint így, hogy az egy kárára ment, már lemondtam, hanem ráment volna lehet az utolsó 3-4-re. Nem érte volna meg, ha ezt összeadom vagy szummázom. Ennek így kellett történni, de nagyon rossz érzés volt, és pont ezeket a dolgokat elkerülve döntöttem úgy, hogy egyelőre nem indulok el a felnőtt úszós magyar bajnokságon, de a későbbiekben biztosan szeretnék, szóval ott leszek, oszlopos tagja leszek, azt nem mondom a válogatottnak, de megpróbálom, meglátjuk. Ameddig az utánpótlást tart, azt kielvezem és kihasználom. Utána lehet megpihenek 1-2 évet, és azután nem tudom, ezen sokat gondolkozok, majd az élet adja. kikérem tapasztaltabb, meg idősebb emberek véleményét is erről, akik kívülről engem jól ismernek és jól látnak, ez biztos sokat segít. Ez nem olyan döntés, amit egyedül kell meghoznom, nyilván a végső szó azt gondolom az enyém kell, hogy legyen, de segítséget kell kérnem abba, hogy mi a jó döntés. Több szem többet lát alapon. Ugye beszélgettünk most már a horgászatnak a verseny részéről, ugye, hogy azért ez megterhelő is tud lenni. Te hogyan védekezel nevezzük úgy, hogy a kiégés ellen is, most nem a horgászatból, hanem azért a szezon végére, hogy tudjál azért motivált maradni. A horgászatról beszéltünk az új célokkal. Most inkább a fizikális részről, ugye, amiről beszélünk, más elfoglaltságokkal, és főleg ami sport, szóval más sportokat illetően elkezdtem biciklizni, mindig is szerettem mozogni, például tollaslabdázni. Nyilván ott van egy kis múltbeli háttér, abból sose versenyeztem, de mindig is nagyon szerettem. Egyébként állítólag családom szerint nem is vagyok benne olyan rossz. De ezek most mind segítenek, mind mentálisan felkészülni, mind pedig fizikálisan felkészülni a versenyszezonra, ami elengedhetetlen, és ezt most tapasztaltam meg így 1-2 éve, mert ezt egyébként most kezdtem el például nagyon aktívan országúti versenykerékpározni, mert nem versenyzek, csak komoly biciklin, komoly tempóval tényleg edzeni kezdtem el, és ez egészen pontosan tavaly évkezdéskor, szóval 2024 év elején kezdtem el, és nagyon éreztem magamon. 23 év végén, hogy fú, basszus, valamit csinálni kell, ez nagyon nem jó, rendbe kell magamat hozni. Nem voltam elhízva meg társai, és nem ilyenek miatt, hanem egyszerűen az állóképességem nem volt már elegendő ahhoz, hogy ez tartható legyen. Elkezdtem 24-ben, és 24 év végén úgy tért véget a szezon, amilyen még sose volt, hogy mikor jön már a következő verseny. Hogy év végén, november végén még versenyeztem volna, hát ilyen sose volt. És nem csak a mentális dolgok miatt, hogy kiégtem, nem, hanem fizikálisan voltam úgy, hogy fú, hogy legyen már karácsony, és pihenhessek, hogy kicsit fáradulsz, kiengedni család, és most nem így voltam, hanem úgy voltam, hogy baszki, már vége van a szezonnak. Hát még versenyeznek, és ilyen nem volt. És ez az első év volt úgy, hogy tényleg aktívan felkészültem fizikálisan a versenyszezonra. Óriási különbség, és nagyon nagy előny volt nekem ez a tavalyi évben. Saját magamhoz képest, hogy 2023-ban mit éltem meg 24-ben. Ez biztosan segít. Mondják is azt, hogy a sportolás endorfin termel egy bizonyos idő után, és ez nekem egyébként megvolt ez is. Szóval mentálisan is sokkal jobban éreztem magamat, mint előtte. Hát ezt én is rá tudom támasztani, hogy én is érzem, nyilván a korom miatt is, meg az, hogy én is elhanyagoltam ezt a részét a dolognak, és hát én is ennek most iszom a levét, úgyhogy... Sose késő elkezdeni. Szóval biztatok téged arra, hogy bármit mozog, úszástól a futásig, kocogásig, vagy csak séta, az egy legegészségesebb mozgásforma. Minden nap egy 4-5 kilométer sétálni, és így kezdtem, azt rájöttem, ez nem lesz elegendő, de valahol el kellett kezdeni. Jól tetted nagyon. Visszautalok arra, ugye, hogy mondtad egy kicsit a professzionális dologra, hogy mondtad, hogy a horgászatból, hogy majd eljön talán az az idő, amikor hivatásszerűen meg lehet élni a dolgokból, és azért én azt gondolom, hogy látva Magyarországot ma, hát nem akarom csúnyán mondani, de szinte már annyi bécünk van, meg annyi csali gyártunk van, mint égen a csillag, és tényleg, ha valaki nyer egy amatőr versenyt a következő évben, már előjön valamilyen nevével fémjelzett idézőjelbe csalival, hogy te azért elértél már sok mindent, és hogy egyelőre még nem látok a neveddel eladva úgymond terméket. Tudom azt, hogy nagyon sok termékben ott van a te tapasztalatod, ott van a te tudásod, de van ilyen terved a későbbiekben, hogy valamilyen formában találkozzunk az arcoddal a polcokon is? Erről ilyenyítem, most itt nem szeretnék még beszélni, ez nagyon korai fázis, már csak még a gondolatmenete is. Gondolatszinten. Egy biztos, én nagyon szeretem azt, ahol most évek óta vagyok, hogy ez a cég, ez a család, már több is, mint cég, második családom, második otthonom. Rendkívül szeretem minden tagját, járok velük horgászni, voltunk horgászaton kívüli közös programokon is, külföldi országokban is voltunk együtt, csak szórakozás céljából. Én a közeljövőmet és nagyon remélem a távoljövőmet is velük képzelem el.
azt gondolom, jelenleg ettől jobb helyem nem lehetne ebbe az országba, ez teljesen biztos, és én alapvetően egy elkötelezett ember vagyok, szóval ahova én beléptem, én a végsőkig szeretnék kitartani mellettük, amellett, ahova én beléptem, és ez most sincs másképp, szóval ha én majd egyszer csinálnék, gondolatszinten eljátszva gondolattal most itt kamerák előtt, ha én egyszer csinálok is a saját márkát, én nagyon bízom benne, hogy ez akár közösen, vagy bármi, semmiképpen nem. Én így gondoltam egyébként. Tehát a pulóvereden van egy logó, amelyik szintén egy náluk horgászó Attila. Meglátjuk, mit hoz a jövő. Én mindenre nyitott vagyok, de egy biztos, mondom, én nagyon hálás vagyok azért, amit csinálhatok, és ezt ők tették lehetővé. Nyilván ez kellett a múlt, meg anyukám, még szüleim, mindenki, de ez nélkülük nem így menne, és ezt én sose fogom elfejteni. Nem vagyok az a típus, aki ezekről így nem tudja, hogy honnan jött dolog. Majd meglátjuk. Kíváncsian várom is a saját jövőmet, sorsomat. Kiderül. Van olyan dolog egyébként, amiben te ilyen kis magad által előállított dolgot használsz a horgászatban? Most lehet ez egy szerelék, lehet ez egy csali vagy egy etetőanyag, amikor te például nyilván a Maros Mixen keresztül minden alapanyag, minden elérhető számodra, hogy van olyan, például olyan verseny, amire te azt mondtad, hogy van egy olyan keverék, amit én összeraktam, és én azt szeretem használni? Jó kérdés. Én mindig is azt hallottam a versenyhorgászatban, hogy nagyon fontos a nyitottság. És most itt a nyitottságot azt nem arra gondolom, hogy etetőanyag, vagy mit tudom én, távolság, hanem hogy mindenben. Szóval all in, mindenben. Sokszor volt az, hogy egy versenyen, a versenynapok között is megváltoztattam szinte mindent, gondolva itt a szereléktől, az etetőanyagig, a csalin keresztül, tényleg mindent ahhoz, hogy eredményesebb lehessek. És most nem feltétlenül az, hogy leváltottam a botomat egy másik botra, vagy egy zsinóromon egy másik zsinórra, hanem sokkal összetettebb dolog. Változtattam a szerelékemen, mert úgy éreztem, hogy túl tiszta a víz az én szerelékemhez, és nagyon zavaró lehet a halnak, ez pont Portugáliában volt tavaly. Te is ott voltál, még szerintem veled is beszélgettünk erről, hogy ilyen fekete, nem is tudom milyen, saját magam által gyártott ilyen kis gubancgátlót használtam, és hogy nem tetszett, hogy eljátszottam gondot, hogy víz közt lévő halra horgászunk, és hogy a tiszta vízben nagyon-nagyon nagy napsütéssel, nagyon meredek szögből érkező napsugarak alatt nem alatt nagyon csillog és zavarhatja, feltételezés volt, de kipróbáltam ennek a teljes homlokegyenest ellenkezőt, egy ilyen átlátszó, víztiszta, sokkal kisebb méretű ilyen kis gubancgátló csövecskét, és mit ad Isten, nem volt rossz. Nem mondom, azért fogtam több halat, mert ezt változtattam, lehet, hogy semmi köze nem volt hozzá, de biztosan nem volt rosszabb, és ha más tudom, én legalább hittem benne, és tudtam koncentrálni a saját horgászatomra, mert meg volt a hit. Nagyon fontos a horgászatban a hit, hogy olyat csináljak, vagy olyan dolgot válasszak taktikaként, vagy felszerelésként a versenyre, amiben bízok. Ha nem bízok, nem lesz meg a hit. Ha nincs meg a hit, nem lesznek meg a jó döntések. És jó döntés nélkül meg nyilván nem kell folytatnom, szóval nem lesz jó eredmény. Nagyon sok múlik tényleg azon, hogy higgyünk abban, amit csinálunk, és ez most a horgászaton kívül is, meg a horgászatban, meg aztán pláne. Megvannak neked a jól bejáratott dolgaid, vagy szívesen eltérsz a bevált dolgoktól? Lehet ez horogba, bármi van? Alapvetően a főbb dolgokban megvannak a bevált dolgok, mint például botok, nagyon szeretem, hogy a Széria Walter botokat, azokkal versenyzek. Főbb dolgokban megvan, igen, de ezek inkább felszerelések. Sőt, csak és kizárólag felszerelések. Taktikában nekem mindig úgy megyek egy vízre, ha már jártam ott 40-szer, akkor 41-ére is úgy megyek le, hogy na jó, kezdjük előről. Nyilván a tapasztalatok alapján, de hogy mindenre nyitott vagyok, mert taktikailag nem lehet úgy, hogy hú, ez a múltkor jó volt, akkor ez biztos most is jó lesz. Nyilván el lehet így indulni, de másnapra, vagy akár óráról órára is tényleg folyamatosan figyelni kell azt, hogy mit hogyan változtatok, mert azért a hal csak egy élőlény, ő is változik, a körülmény minden tud változni. Ami nálam adott és fix, legtöbb esetben, mondom, ez a felszerelésben vannak ilyen sémák, amiket követek, és amit nem vagyok hajlandó elrugaszkodni, mindaddig még nem lesz valami jobb. De taktikában nagyon nem ilyen vagyok, szóval nagyon nyitott, és minden egyes apró részletre hajlamos vagyok odafigyelni, és azon változtatni. Érdekes volt egyszer, amikor
Beszélgettünk versenypályákról, ugye most már fiatal korod ellenére nagyon nagy tapasztalattal rendelkezel, nem csak a hazai, hiszen hát ugye 10 évesen már Velencén horgáztál, vagy 10 évesen Matyérán horgáztál, 11 évesen már Velencei tavon horgáztál, tehát a hazai versenypályákat azt gondolom, hogy már mindet nagyon jól ismered idézőjelbe, viszont a külföldi versenypályákkal kapcsolatban is nagyon nagy tapasztalatod van. És egyszer olvastam rólad egy olyat, amikor mondtad, hogy már kezd már nagyon sok lenni a fejedbe az információ, hogy már összekavarodnak a dolgok, hogy akkor azt mondtad, hogy majd tervezted azt, hogy majd egy naplót vezetsz. Ebből lett-e valami, hogy naplót vezetsz, vagy pedig... Nagyon prehány vagyok, és hát a prehányság alatt azt értem, hogy egyébként az vagyok, de hogy ezzel azt értettem, vége van egy verseny hétnek, és te is mondtad, hogy jön a következő. Nem tudom magamat arra rávenni, hogy ott a két versenyhét között, azaz ugye egy éjszaka van, egyetlen egy éjszaka, vasárnapról hétfőre, hogy ott még ezzel foglalkozzak. És az a baj, hogy ezt mondjuk 2-3 hét vers után leírni a 2-3 héttel azelőtti tapasztalatokat, az már nem ugyanaz. Már elmegy bizonyos apró részletek, ugye amik néha a legfontosabbak az apró részletek, elmennek, nem úgy írom le, csak saját magamat verem át a napló vagy a bizonyos írás alapján, és ezért csak olyan írásaim vannak, amit volt időm, meg energiám megírni közvetlenül a verseny után. 2-3 héttel később nem írok ilyeneket, de egyébként a kérdésedre válasz, vannak ilyenjeim, és nagyon is szoktam örülni, amikor mondjuk most valamelyik nap visszanéztem a Szolnokról, mert Szolnokon volt tavaly a Féder középdöntő, most ott lesz az utánpótlás Féder bajnokság, és így visszanéztem, hogy nem olvastam el, csak azt, hogy írtam el róla is. Arról pont írtam, és úgy tökre megörültem. Szóval ezek nagyon-nagyon segítő dolgok, és ez nagy előnyt tud lenni, de sajnos kevés versenytapasztalatom van leírva. Nyilván mindet próbálom megjegyezni, de sajnos vannak hetek egyébként, amik komplet hét kiesik az ember fejéből, főleg ha már nagyon fáradtan érkezett a versenyre, akkor azok az úgy kevésbé maradnak meg, ami sajnos baj. Szóval kellene, hogy rögződjön, de hát minden nem lehet megjegyezni. Gondolok itt egyébként most pont a tavalyi évben Plovdivra, amikor egy általad kitalált, ugye korábban voltatok ott a Marosvalltárlanddal egy Féder klubcsapat bajnokságon, ahol használtátok ezt most már elmondhatjuk szerintem nyugodtan ezt a földes gilisztás történetet, és hogy ezt tudtuk átültetni a metódozásba, ami hát nem egy szokványos metódozás volt. Tehát ez alátámasztja azt, amit mondtál, hogy azért van a technikák között úgymond átjárhatóság. Persze. De engem az lepett meg, és nem csak ez engem, hanem az egész csapatot, hogy oké, hogy földes szúnyog, de magának a módszerét, hogy hogyan lehetett ezt úgy felkínálni abba a metódkosába, hogy az bedobható legyen. Ez neked nagyon sok próbálgatással jött el ez a megoldás, vagy neked ez, mert én úgy vettem észre, mert neked ez ilyen magától értetődő. Valóban ez egy nulla próbálgatás, mert előtte egy másodpercem időm nem volt arra, hogy lemenjek és kipróbáljam ezt a földes. Tehát előtte nem csináltam. Előtte már a legelső ilyenem az első edzésnapon volt, konkrétan a legelső dobás az már ugye ezzel ment be, a megbeszéltek alapján szétosztottuk, hogy ki mit csinálja, mondtam, ezt megpróbálom ezt a saját magam által hozott ötletet kipróbálni. Ott jött, ez megint olyan dolog volt, hogy amiről már beszéltünk, hogy a módszerek között itt nagyjából tudtam, hogy egy föld az hogy fog tapadni és hogy nem, mit kell hozzátenni ahhoz, hogy tapadjon, mennyire kell megvizezni, mennyi giriszta, összevágott girisztát tartalmazhat, hogy még tapadjon a lehető legjobban, és az hogy fog beragadni a metódkosárba. És ezek mind hosszörökés és úszós tapasztalatok. És pont erre visszacsatolva arra a beszélgetésre, pont ezek azok, ami miatt nem tudom egyik módszert sem abba hagyni, mert nagyon sokat köszönhetek a Féder módszernek a úszós horgászatban, meg fordítva, meg mindenféle kombinációban. Ez szerintem létfontosságú az én saját versenyzésemben. Biztos van, aki ezt másképp látja, én ezt így érzem, és ezt tapasztaltam. Most az úszós horgászatot tartják ugye a horgászat Forma 1-jének, utána jön a klasszikus féderezés, hosszú erőkű féderezés, és utána jön a metódozás. És a metódozást nagyon sokan idézőjelben lenézik, vagy így lesajnálják. Tehát sokszor hallom úszós élversenyzőktől főképpen azt, hogy hát az egy halál egyszerű, hát abban nincsen semmi nagy dolog. Te, aki mind a három műfajt műveled, ugye metódban is azért világbajnok vagy, magyar bajnok vagy, de hogy látod ezt a dolgot? Én vállalom a véleményemet, én nem szeretem annyira ezt a metodozást. Nem mint horgász szakág, hanem én saját szempontomból nem szeretek annyira metodozni, mint mondjuk hosszúkés féderezni. Sőt, még úszózni is egyébként jobban szeretek. De egy végtelen eredményes, végtelen nagy hatásfokkal dolgozó módszer, ami miatt szeretik az emberek, és ez így is van, ezt nem lehet a metodozástól elvenni. Nagyon jó dolog. Én versenyezni nem annyira szeretek belőle, mert
sok szempontból pont amiért jó, hogy milyen egyszerű, pont azért nem biztos, hogy egy annyira jó versenyszakág. Nyilván a számok nem ezt mutatják, rendkívül sok metódhorgász van, ez most már az egész világon, eddig csak ugye, hát nem azt, hogy Magyarországról indult ez a dolog, de a versenyzés része az leginkább Magyarországról indult ez a profi versenyzés része. Szeretem, nyertem belőle magyar bajnoki címet is, meg világbajnoki címet is, de sokkal közelebb áll a szívemhez a többi módszer. Mindazok mert egyébként nagyon elismerem, mondom ezt is, mint versenyszakág, vagy mint horgász módszer. Én személy szerint nem annyira szeretem, mint a hosszú lövkézést, vagy mint az úszózást. Biztos sokan kíváncsiak arra, hogy szerintem milyen olyan trükkjei lehetnek, vagy mi az alapja annak, hogy valaki egy jó eredményes metódvehorgásszá váljon. Főleg inkább úgy kérdezem versenyző. A metódozásban legtöbbet az a technikai felkészültség okozhatja, vagy tud előnyt szerteni technikai felkészülés alatt, és most a technikai felkészülés alatt nem a botot értem meg, hanem az emberi oldalát ennek a technikai felkészülésnek, az a dobás, a kosártöltés, hanem alapvetően, ami tényleg az emberen múlik, az ember kezén múlik, hogy mennyire pontos, mennyire gyors, akár a metódozásban ez is számít. Még ugye nagyon sok hart kell futni, és gyorsan kell fárasztani, gyorsan kell akasztani, gyors csalizás, meg társai. Tényleg az emberi oldali technikai részlet az, ami előre tudja vinni a metód versenyhorgászt egyről a kettőre. Nyilván nekem van egy barátom, aki ezt mondja, terrorista módszer, szóval az ott lévő harc tényleg szinte 100%-ban megfogja, egyébként ez majdnem tényleg így van, szóval nagyon nagy hatásfokkal dolgozik ez a metódozás. Óriási szerepe van a kosárba töltött anyagnak, etetőanyagnak, pelletnek, bármi, de ez manapság, főleg a hazánkban, ez olyan szinten ilyen egysíkú lett, elment ebbe a pellet irányba, hogy már ez a része is egy kicsit elveszett. Szóval most már tényleg még több múlik az emberi oldalon, az emberi ügyességen, úgymond, ami egy jó dolog, de elveszi a szépségét az, hogy egyre kevesebbet kell gondolkozni azon, hogy mi van a kosárban, hanem nagyon sok esetben egy helyfüggő módszer. Pont azért, mert akkor hatásfokkal dolgozik, nagyon nagyjal ugye, nagyon sokat számít az, hogy az a hatásfok az most mennyi halból. Előttem lévő 20 halból, vagy 5 halból. Mivel 90%-os, vagy mondjuk azt, hogy majdnem 100%-os a hatásfok, 20-ból 20-at fogok meg, vagy 5-ből 5-öt. És pont ezért annyira nem szeretem, mert ez hosszú időkében a hatásfok sokkal kisebb, szóval sokkal kevesebb halat fogunk meg az előttünk lévő halakból, viszont pont ezért egyre kevésbé számít az, hogy milyen helyen ülünk, vagy mennyire halas, frekventált rész, vagy nem. Nem ennyire helyfüggő módszer. Beszéltünk már arról, hogy a horgászat az matematika, fizika, kémia. Hát a kémiát szerintem ennél a technikánál nem lehet kikerülni. Egyik igen. Szóval te mennyire mész bele az ilyen pH-kba, aromákba, savas, lugos, stb. Ilyen dolgokba? Hát alapvetően csak annyira, mennyire szükséges az ilyen alapszinten. Én a horgászat a kémiai részét azt nagyon nem szeretem. Én sokkal inkább a matematikai és fizika részét szeretem. Amint gondolkozni kell, az a baj a kémia, az kísérletezgetés. Ugye ez nem csak a horgászatban, hanem mindenben, amikor öntik azt, hogy mi lesz belőle. Én ezt a részét nem szeretem, mert ez vakszerencse. Szóval én azt mondom, nekem senki nem tudta eddig bebizonyítani azt, hogy ezt lehet tudományosan is csinálni. Mert szerintem a halat senki nem ismeri annyira jól, hogy majd összeönti ezt meg azt, és akkor az a halnak biztosan jó lesz. Ezt nem lehet kiszámolni, nem ismerjük ennyire a halat. Bele lehet néha nyúlni egy jó aromát. De ez szerencse. Viszont a matematika-fizika rész az tudomány. És azt ki lehet számolni, míg a kémia részét. A horgász oldalának azt nem. A fizika alatt mire gondolhatunk? Ilyen felhajtó erőre, egy csalinál például? Hát most metodozásról beszélünk, felhajtó erő magának a szereléknek az összeállításába, és például mennyire egy áramvonalas, ugye a kosár. Például egy XL-es kosarat néha használunk olyan helyen, hogy én már horgáztam úgy, hogy XL-es kosár, de csak kézzel töltve éppen a bordáknak, mert egyébként a bejutatott anyagmennyiségemet, tehát anyagmennyiségemet nem szerettem volna növelni, nem ezért tettem fel az XL-es kosart, hanem azért, mert szélesebb a talpa, nagyon iszapos helyen horgáztunk, és felfeküdjön az iszapra. Ugye ez is fizika, hogy egy kisebb alapterületű, de ugyanolyan súlyú kosár, nyilván jobban belemegy az iszapba, mint egy ugyanolyan súly, nagyobb területen szétoszlatva, az jobban felfekszik a lágy mederre. Én ezt a részét sokkal jobban szeretem a metódhorgászatnak, mint a kémiait. Két dolgot megemlítek egy versenyeddel kapcsolatban.
Az egyik az volt, mikor Palotavároson kihúztál egy, hát ha jól emlékszem, talán a 2-es helyet, ami egy ilyen, hát aki odaül, annak vége van. Az kapufa teljes, iszapos meg minden. Kihúztad azt a helyet, és én emlékszem, hogy egy ilyen, még lehet, hogy talán bordáskosár engedélyezett is volt abban az időben, Biztosan, igen. és egy ilyen nagyon lágy TTX-el etettél, és ugye víz közt kicsaptad a kukoricát, ez ráolvadt úgymond arra az iszap rétegre, és annyi és akkora amúrt fogtál ott azon a versenyen, hogy arról a helyről szerintem soha a büdös életben nem nyert senki többet szektor, de te meg tudtad onnan nyerni a szektor. Egybe tévedsz egyébként, az amburok kevesebb amúr fogtam, mint pontyot. Én pontyukat fogtam. Ott szintén egy ilyen all-in taktikán voltam, hogy ott is a 19-re lapot húztam, hogy rossz helyen vagyok, tényleg kifejezetten előnytelen pozícióban, itt egy esélyem van jól szerepelni, szektort nyerni, hogyha húzok egy nagyon nagyot, egy másoktól nagyon eltérőt, nem állok be szintén a sorba a középtávot dobálni, meg ezeket a féltávot dobálni, hanem húzok egy olyat, hogy ezen a helyen nagyon sokan, azt tudtam, hogy nagyon sokszor rakosbotoznak. Rakosbottal egy frekventált hely, mert ugye a legelső hely, keveset kell hozzá cuccolni, és ide ülnek le a horgászok. Gondoltam, hogy a nád előtt, időzősen a nád előtt, ez a 9-10 méter, nem szó szerint a nád előtt, ki tud állni extra nagy méretű ponty, meg amúr, amit mondtál is. És hát most nyilván a rakosbotos horgász nem feltétlen peltetett, sőt, biztosan nem, hanem inkább magokkal, meg kukorica, és ezért gondoltam azt, hogy próbálom reprodukálni az úszós horgászatot, hogy szinte ugyanúgy beütetni, mint hogyha kupakolnék, nagyobb mennyiséget is, mint fédelhorgászatban, és mit ad Isten, szerencsém volt, és bejött ez a kalkuláció, és azt hiszem nyertem is a szektormat, vagy igen. Valami nagyon jól szerepeltem, azt tudom. Úgyhogy egyébként nagyon nem számítottam rá, meg így szerintem mások sem, de tényleg megpróbáltam kockáztatni. Kis túlzásra mindenki így dörzsölte a tenyerét, amikor kihúztad azt a helyet, hogy igen. Ennek annyi. Megpróbáltam kockáztatni és bejött, de néha ezek kellenek, az improvizációs ez semmi több nem volt, mint egy improvizáció. Az improvizációs képesség az a horgászatban, versenyhorgászatban létfontosságú, mert ha ez nincs meg, akkor bizonyos szituációk, amiket nem lehet kiszámolni az előbb említett fizikával, meg matematikával, mert nem tudjuk a megoldóképet egy bizonyos elemeit, oda kellnek az improvizációk, és ha ez nincs meg, nem lesz jó az eredmény. A másik hasonló, amit majd mondjad, hogyha ez olyan dolog, amit most mondok, hogy vágjuk ki a podcastből, az az Abirtavon volt, ha jól emlékszem, akkor kivételesen nem pontyokra kellett horgászni, hanem keszegekre is víz közt kellett horgászni, vagy legalábbis víz közt tartózkodó halakat kellett lehúzni. És én arra emlékszem, hogy mindig spréztél. Tehát állandóan spréztél, így ilyen áttetsző színű sprével. És megkérdeztem tőled, oda mentem, hogy Peti, mutasd már meg milyen aroma ez, és akkor mondtad, hogy ez nem aroma, hanem víz. És azt mondtad, hogy azért sprézted a töltetett vízzel, hogy fellazítsa a felületét, és amikor beesik, akkor az ott nyisson ki, ahol annak ki kell nyitnia, és mindenki azt látta, hogy Bakó Peti sprézi és fogja a halat, és mindenki sprézte ész nélkül, csak hát nyilván ők aromával, te pedig sima vízzel. Hogy ez például, ez a dolog, ez honnan akad be neked? Hát ez is leginkább az úszós horgászatból jött, hogy a úszós horgászatnak megvan az előnye, hogy a kupakkal, például a rakosbotnál tudok olyan lágyat, hogy vagy porszárazat, vagy ilyen takonyvízeset, ilyen rettentő elnedvesített etetőanyaggal is etetni. Ezt metodozásnál és hosszúkérésnél kicsit nehezebb hosszúkérésnél ezekkel a mindókosarakkal egyébként most már lehet, akkor még nem voltak mindókosarak, akkor még azzal se lehetett volna, mert csak normál ezek az operant kosarak voltak, meg bullet kosár, azzal se nagyon lehet kivitelezni, vagy nehéz, és jött az ötlet, hogy nagyon sok hal van víz közt, azokat vagy meg lehetne fogni szerintem, de le kéne őket csalni, viszont azt nem fogom tudni lecsalni, úgyhogy ha vízközt etetek és kirántom a víztet ilyen az etető bottal, az túl ritka lesz, hanem itt minden egyes dobásnál kéne vízköztről lehúznom halat. Minden egyes, ugye az nem tudom megcsinálni, alapozom, vagy etetek egyet etetőbottal, fölveszem, ahhoz meg túl lassú lett volna. Szinte sok időt telt volna a két etetés között, és nem tudott volna ilyen hatásfokkal dolgozni. Ezzel kitaláltam azt, hogy egy metód kosárral, aztán etetőanyaggal horgáztam, vagy lehet, hogy volt benne ilyen peletes etetőanyag, nem tudom, pontosan már nem emlékszem, mert régen volt, hogy valami meg kéne lazítani azt a töltetnek a szerkezetét, de úgy, hogy ezért a dobás meg kibírja, és húzzon nagyon nagy fejőt. Tehát nagyon nagy fejőt ugye azt fog húzni, ami nedves. És ezért jött ez a gondolat, hogy ezeket az aromákat ott akkor nem éreztem annyira jónak, legyen víz. És akkor ugye vízzel pont úgy
gyorsan a dobás előtt törekedtem, hogy minél gyorsabban megfújkáljam, mert hogyha mondjuk lassan fújkál, meg lassan viszem hátra, és lassan dobom be, akkor már a víz túl sokat oldott volna a tölteten, és kiesett volna. Ezért gyorsan kell csinálni, gyorsan befújkálom, és bedobom, mert különben szétesik. És az volt a lényeg, akkor essen szét, amikor a víz vízbecsapódás követően azonnal, olyan szépen levickén a sok szám, meg etetőanyag. Az üres fosár ment az ajzatra? Vagy pedig volt? Nem, kettőt töltöttem. Keményet meg a Egy normálisat, egy normálisat, ami biztosan a fejeken botott, és ez volt én mondjuk a töltet 1/3, és a 2/3 volt az, ami leesett vízközt. Azért, hogy legyen valami etetésem is lenne, mert nyilván az a vízközt, az szétmosódik, meg lehet meg is eszik a halak, a nagy részét. Van valami, ami lent is marad, meg legyen, ami le is húzza a halat. És ez olyan hatásfokkal dolgozott, hogy azt a versenyt azt hiszem 3 ponttal, vagy nem tudom, nagyon jó eredménnyel meg tudtam nyerni. Ennek a kis abszolút trükknek köszönhetően mindenféle kémiai titok, meg csoda nélkül. Semmi, mindenki nézegette azt az arumát. Azért nem spritzniből fújkáltam, mert akkor lebuktam volna, hogy a spritzniből mi van víz. És ezért kellett ilyen kis flakonból fújkálni. Nyilván ez egy kis furfang volt, de végtelen egyszerű módszer volt, ha az ember belegondol egyébként. Mennyire fontos szerinted egyébként egy horgászversenyen az, hogy a szomszédokat, vagy aki háttérből leselkednek, azokat félrevezessük? Akikkel szoktam néha közösen horgászni, mentorálgatni őket, vagy segíteni nekik felkészülni egy-egy versenyre, barátaimra gondolva, vagy bárki. Nekik szoktam azt mondani, egyébként rendkívül fontos nézelő, főleg félrehorgászatban. Úszósnak kicsit nehezebb, mert folyamatosan nézni kell az úszót, hogy ez most kapás van-e vagy sem. Félrehorgászatban ez ennyire nem bonyolult, mert ott azért a kapás akkor is észreveszi az ember, főleg egy pontyúzásnak, hogyha nem nézi, szóval érzi a combján, vagy bármi. Keszegezést, még a fonogginor miatt érzi, hogy ütögeti, azt lehet érezni a kapás félrehorgászatnál, nem kell szragozni. Mindig arra azt tökélem ezeket az embereket, akik segítek, hogy nézegesse a szomszédot. Azért nézegesse, mert rendkívül sok hasznos információt lehet róla elesni, és nem azt, hogy most milyen csalival horgászik, vagy mit tölt a kosárba, hanem hát sokkal fontosabb dolgokat, ütemet, távolságot, meg alapvetően azt, hogy áll a szektorban. Ezekben ugye nem tud sumákolni, mert... Igen, szóval edzésnapon nyilván tudod, át lehet verni a másikat, lehet szándékosan rossz távolságokon horgászni, hogy hát ha másik ezt beveszi. Viszont a versenynapon ott már mindenki felfordítja a lapjait, és erőből horgászik. És ezek azt gondolom fontos dolgok, ezekből lehet tájékozódni. Még akkor is szoktam nézegetni a szomszédot, hogyha nagyon jól állok, és úgy alapvetően megvan a pecca, megvan a taktika, akkor is nézem a szomszédot, hogy ha esetleg ma nincs is erre szükségem, de mi van, ha holnap mégis van? Fontos tájékozódni, és tudni azt, hogy körülöttünk mit csinálnak, akár jól állunk, akár nem. Ugyanakkor az is fontos, hogy próbáljál meg olyan dolgokat csinálni, amivel esetleg rossz információt sugallsz a mögötted leskelődőknek? Vagy téged ez nem érdekel? Tehát ha valaki lefigyeli, akkor figyelje le. Jöjjön rá, hogy... Jöjjön rá. Most nyilván, ha ilyen nagyon szembetűnő dolog, hogy mint priszniből a vizet, vagy kis folyókából a vizet, azt nyilván megváltoztatom. De alapvető koncepciót nem vagyok hajlandó azért megváltoztatni, hogy valakit megvezessek, mert ezzel leginkább saját magamat vezetem meg. Szóval az, hogy, mint mondtam, az edzésnap nem jó, meg elsumákoltam, akkor saját magamat vertem át. Oké, hogy átvertem a hátteret is, de leginkább magamat vertem át, és én ilyen alapvető dolgokat nem vagyok hajlandó elsumákolni, csak azért, hogy valakit megvezessek. Szerintem sokkal fontosabb az, hogy összerakjuk a pecát az edzésnapon, ne pedig átverjük az embert úgy, hogy mi magunk sem tudjuk, hogy mit kéne csinálni. Ezt nagyon sokszor hibának látom másokban. Én is egyébként már ezt is megtapasztaltam saját bőrömön. Voltam azon az oldalon, amikor én sumákoltam el, és elbuktam ezért magyar bajnoki címet. 2 biztosan, és mind a 2 a metódban. Hogy ott vannak ezek a trükkök, dolgok, amiket az ember azt gondolja, el kell titkolni, és egyébként a verseny végén, mikor elbuktam a magyar bajnoki címet, akkor jön rá saját bőrén tapasztalva tanulópénzként, hogy úristen, de hülye voltam, hogy ezt megléptem. Ezt nem így kellett volna. Törekszem rá, hogy a jövőben egy ilyen se legyen. Mindig mondják, hogy az ember tanul, vagy az okos ember tanul mások hibájából, az átlag ember meg saját maga hibájából. Én remélem, hogy saját magam hibájából tudok tanulni, aztán majd meglátjuk. Még egy verseny dolgot kérdeznénk meg tőled, amit láttam, és nagyon meglepő volt nekem is, vagy legalábbis én magam is sokat tanultam belőle. Ez pedig, ha jól emlékszem, akkor nem a Canal Biancon, de Olaszországban voltatok Federer klubcsapat világbajnokságon, ahol az utolsó 5 percbe értünk, és ugye nagyon finoman horgásztatok, tehát nagyon vékony előtjével horgásztatok, és jött az utolsó 5 perc, amikor te
fogtad, bedobtad a botot, én azt pont fel is vettem egyébként élőbe, úgy emlékszem, és oda készítetted magad mellé a merítőt is már, mintha már merítenél, tehát nagyon kéz alá tetted mindent, és az utolsó 1 percbe akasztottál egy jó halat, amit olyan boszorkányos gyorsasággal szedtél ki a vízből, hogy nem is értettem, és azért nem értettem, mert egész végig nagyon finom cuccal pecáztatok. Tehát mondtam, hogy az kizárt dolog, hogy ezt a méretű halat egy ilyen 9-es, 10-es előkével, egy 18-as, 20-as oroggal ki lehessen cserpákolni. És utána mondtad el nekem azt, hogy az utolsó percem neked mindig be van készítve egy úgynevezett ilyen haltépő cucc, ami egy erősebb felszerelés, hogy az utolsó 5 percben, amit akasztasz, az biztos, hogy kijöjjön, és fölvetted az utolsó 5 percre azt a botot, amelyiken ez az erősebb cucc volt, oda készítetted magadnak a merítőt is, hogy amikor egyszerűen érezted, vagy tudtad, hogy jönni kell annak a halnak, és az a hal az ki is pattant a vízből, és szerintem az nagyon sok pontot is érhetett, mert ott nagyon szoros volt a verseny. Erre te hogy emlékszel? Én úgy emlékszem, hogy 4 vagy 5 pontot ért az a hal. Nagy dévér volt. Igen, jól mondtam, mindig felkészülök az utolsó pár percen, mert mondtam, tök mindegy, hogy állok, sose adom föl. És ez lehet, hogy például pont egy ilyen helyzetben legalább 3-ról tudok most 3 versenyt fel tudok sorolni, amikor ezeknek a cuccoknak köszönhetően nyertem a versenyt, szóval, vagy legalább nem csak a napot, hanem az egész versenyt, legalább 3 ilyet tudok. Én mindig tartom azt, a tipikusan ez egy közmondat, ez a már nagyon sokat használt, ez a sose adjuk föl, ugye, hát ez nagyon vallom a horgászatban, szóval ez rendkívül fontos dolog, hogy a hit ne vesszen el, és utolsó 1 percben is tudjunk úgy horgászni, mint az első 1 percben, és erre nyilván az utolsó 1 percben kellnek ez különféle cuccok, erős cucc, nagy horog, akár erősebb bot, hogyha pontyozásról van szó. Legyen kikészítve, legyen felkészülve az emberben, hogy mi van, ha kell. Nyilván, hogyha egyébként ezeket a szerelékeket még akkor is felveszem, amikor mondjuk már nagyon-nagyon nagy előnyre tettem szert, és megnyertem a szektort aznap, még akkor is felveszem, mert mi van, ha az a súly kelleni fog nekem majd a végelszámolásnál 2 nap múlva a verseny végén, vagy 3 nap múlva a verseny legvégén. Mindenre fel kell készülni, és például pont az a francia VB, ugye, amiről beszéltünk, hogy nem volt felszerelésem elegendő 2013-ban, meg az egész csapatnak nem volt neciző felszerelés, és pont ott tanultam meg szinte a saját bőrömön, holott jól jöttem ki belőle, megnyertem a VB-t, mert szerencsém volt, de mi van, ha nem lett volna szerencsém? És azon megy el a csapat. És azon megy a csapat, vagy akár az egyéni világbajnoki címem. Megtanultam, hogy legyek felkészülve mindenre, minden esetőségre. Legfeljebb kitudtam egy plusz botot, és összecsukolom. Most 2 percet vett ki az életembe, de lehet, hogy már annak köszönhetek egy világbajnoki, vagy egy magyar bajnoki címet. Mindenre készülni kell. Egy kicsit még beszélgessünk már a matematika, meg a fizika. A kémiát azt engedjük el, mert az nem azt mondtad ugye, hogy az ilyen kísérletezgetés. Az egy lottós, ez szerencse, igen. Hogy a horgászatban 1-2 példát mondjál már nekem, amiben tényleg így a fizikai, matematikai összefüggéseket lehet beépíteni, úgymond a horgászatba. Talán a legalapvetőbb, meg a legkönnyebb elmész, az a dobás. Szóval, hogy nagyon sokan dobnak úgy, meg nagyon sokszor látok ilyeneket, akár nem feltétlenül verseny, de verseny is, nagyon magasan dobnak az emberek. Egyrészt úgy ért, hogy feldobják. Az íve, a kosárnak a leírt íve a levegőben túl magas. Egyrészt ez a távolság szempontjából is becsapós, vagy esetleg a következő nem úgy sikerül alacsonyan magasabb, akkor rövidebbet vagy hosszabbat dob, mert több zsinór van kint a levegőbe. Messze vagy közelbe sikerül. Ezért törekszek mindig arra, hogy nagyon laposan dobjak, és minél közelebb, amikor klipszhez ér a kosara, minél közelebb legyen a vízhez, hogy kifeszült zsinór essen le mindig ugyanoda. Nincs a levegőben úgymond a zsinórnak hasa, nem vesztek el métereket vagy centiket a szerelékemből, és tényleg, ha 50 méterre klipsztek, dobjak 50-re, ne pedig 48-ra, mert 2 méter zsinórom kint van a levegőben. Ugyanez van például a szél esetében, ha nagyon fúj a szél, csak ugye akkor nem függőleges irányú a dolog, hanem vízszintes irányú, hogy elviszi valamelyik irányba, jobbra vagy balra a szél a zsinóromat, és nagy hasat csinál neki, és akkor szintén vesztek métereket, de már akkor azt jelenti, hogy tök mindegy, milyen jól dobok, milyen erősen, milyen laposan, néha van az a cél, amikor rá kell húzni plusz fél métert, vagy 1 métert a jelölésre, vagy távra, hogy a nagy szélbe, ha nőtt a szél, vagy erősödött a szél, akkor le fog ugyanoda becsapódni a kosaram, mint ahova a szél előtt dobáltam. És sokszor nyertünk ma úgy versenyeket, hogy mikor elkezdett a verseny 10 órakor, mondjuk délig alapszél volt, 5-10 km/h, aztán jött egy 30 km/h óra, szóval abban az órában úgy fújt, és rá kellett húzni 1 métert, mert egyébként a halak ott voltak, meg az előző ötetésem ott volt, csak ennyit elvesztettem, 1 métert elvesztettem a zsinór hasán. Ez egy nagyon gyakori
példa, és nagyon gyakori hiba a versenyzőknél, hogy erre úgy nem figyelnek oda, hogy na, akkor most hova is horgásznak valójában. Az erősebb célba egy picit rá kell igen, akkor és tartani. egyébként ugyanilyen, amit már ugye beszéltünk, ez a Portugália kapcsán a vízmélység, hogy hova süllyed be a kosaram. Hogyha én klipszre csak tartom előre a botomat, nem csinálom semmit, egy nagyon mély vízbe, az a kosár, hogy hullik, az egyre jön közelebb, mert ugye a zsinorom nem nyúlik utána, hanem egy ilyen bizonyos ívet ír le, egy felénk ívelő ívet, és közelebb lesz. És ezeket mind bele kell számolni a képletbe, hogy mi valójában hol is horgászunk, meg hogy hova húzzuk ki az etetőbotot. Például ugyanilyen példa, még egy harmadik, az a etetőbot kontra monofilos horgászbot. Ugye az etetőboton szinte mindig ponozsinor van, míg a horgászbotokon, például pontyozás esetében monofil, és ugye a monofil nyúlik a fonatnál, és ezt is sokszor bele kell számolni. Vagy még egy utolsó példa, és erre is nagyon sokan nem gondolnak, a vízközt kicsapott etetés egy külön etetőbottal, hogy az etetés, miután kicsaptam, az már csak függőlegesen húlik a belőle ki a kukorica vagy etetőanyag, míg a horgászos bottal, ha rádobok, az szintén leírja azt a felém ívelő ívet, és közelebb lesz. És bele kell számolni, hogyha én szeretnék vízköztetetni, hogy ezt közelebb kell húznom, mint a horgászos botomat. Ez nagyon, és egy matyíran, ami csak 3 méter mély, vagy mi lehet annyi se, ott is én, ha mondjuk félvízen csapom ki a kukoricát, hogy majdnem egy méterre közelebb húzom, mert akkor esik le ugyanott. Én nekem meg most esett le, hogy akkor én először azt hittem, hogy csak őkörködtök, meg szivatjátok egymást, amikor beszélgettetek arról a vízparton, hogy etetőbot kontra a horgászbot, hogy oké, de most az orsótól mérve, vagy a spitztől mérve, és akkor ennek itt lehetett jelentősége, hogy lehet, hogy az a fonott zsinór, ami mondjuk az orsótól van mérve, az a monofilnál meg pont rá kell számolni ezt, vagy lehet, hogy pont fordítva mondom. Teljesen mindegy, szóval igen, de egyébként igen, szóval ezek nagyon fontos dolgok. Apró részlet, de ha ez nincs meg, akkor tök mindegy, milyen jó az etetésünk, meg milyen jó a csalénk, vagy etetőanyagunk. Nem ott horgászunk, ahova etetünk meg. Ezek az apró dolgok kellnek ahhoz, hogy utána kijöjjenek a nem annyira apró dolgok. Egymásra épülő tendenciák ezek, vagy sémák, amik kihagyhatatlanok. Szóval ott kezdődik a versenyhorgászat, hogy legyünk pontosak. És nem csak azzal, hogy hova dobunk, hanem hogy hova érkezünk. A legfontosabb az, hogy tök mindegy, hova dobunk, az hogy érkezzen le ugyanoda. Ebből a pár példából is én szerintem látszik az, hogy borzasztó az a tudás, ami a fejedben van. Ennek a tudásnak az átadására milyen lehetőséged van? Tehát nem tudom, hogy foglalkozol-e ilyenekkel, hogy nem tudom, horgászvezetőként, vagy ilyen trénerni, hogy beiratkozok hozzád, Peti, hogy vigyél el engem, tanítsál horgászni, vagy akár ilyen oktató jellegű videókat, mert én azt gondolom, hogy a fejedben lévő tudáshoz képest borzasztó kevés horgász videó készül, ami viszont készül, azok viszont meg én szerintem nagyon jók. Én legutóbb ezt a Dunai Márnázósat néztem meg, és szerintem baromi jó dolgokat mondtál el benne. Az az igazság, hogy 3 szakág mellett 200, és nem tudom pontosan, mert az X-eket bevallom őszintén a fogásnaplomban nem én számoltam meg, hanem a barátnőm, és nem meg sem néztem, hogy mennyit horgáztam, de körülbelül cirka 250 versenynap vagy versenyre való felkészülés edzésnapot beleszámolva abba 250 napba. Az embernek nincs ideje, energiája arra, hogy még ezeket a bizonyos tudásokat, vagy tapasztalatokat megfilmesítse, mert különben a versenyzés fog sérülni. Szóval egy horgász szezon, az mondjuk áll 290 napból, sőt, még annyiból sem, hogy 90 napot levonsz, áll 270 nap körül én abból 250-et horgászok. Maradék 20 nap azt kell regenerálódjak, pihenjek, készüljek a szezonra, meg a versenynapokra, és ha még abba filmeznék, vagy csinálnék bármit, az biztosan a versenyeredmény kárára menne. Szóval te is mondtad, én ezt próbálom professzionálisan csinálni, úgy, mint egy tényleg élsportoló egy Forma 1-be, vagy mint egy úszásba. Minden erőmmel és koncentrációmmal arra összpontosítani, hogy a verseny szempontjából nekem, meg az én felkészülésemnek mi a legjobb. Ebbe sokszor nem fér bele a tudás, vagy bárminek a megfilmesítése. Magában az off-szezonban meg ezeket nem lehet megcsinálni, mert ugye nem úgy működik, meg nem úgy viselkedik a hal, mint nyáron, igen, és ez egy nagyon nagy probléma egyébként, de nem Afrikában élünk, vagy olyan országokban 365 napig meleg van, itt el kell fogadni, hogy van 90 nap olyan nap, amikor ezeket nem lehet megvalósítani, sőt, még horgászni sem lehet úgy, mint a versenyeken, megközelítőleg sem, mert teljesen homlok egyenes más, mind a halfogás, mind a etetés mennyisége, meg minden egyéb, szóval minden körülmény más.
a 290 vagy 270 napból már 250-et versenyzek, abba és oda is lehetne kamerákkal menni, meg társadalmi, de biztosan a verseny rovására menne. Angoloknál látok ilyet, igen, egyébként. Igen, lehet a stábban lehetne, de erről már sokat beszélgettünk mi, akár cégen belül, vagy barátok, és mindig arra jutottunk, hogy ez Zavaró lenne. zavaró tényező, és tényleg meg valahol sérülne a be sem verseny. mehetsz a szektorba versenyi közben. Most ugye erre lehet engedélyt kérni, nem ezzel van a fő probléma, hanem azzal, hogy ez nekem, mint versenyző, vagy mint verseny eredmények mennének a rovásoknak, nekünk, mint szerintem azt gondolom, mind cég, mind pedig én, nekem a verseny eredmény a legfontosabb, mert azok beszélnek magukért. A kamerában lehet mondani úgymond bármit, az eredmény az meg eredmény. Visszatérve még a tudományos részére, úgymond a horgászatnak, várjál, mit akartam mondani, ebből kihozni. Ja, igen, megvan. Visszatérve még a tudományos részére a horgászatnak mostanában, és kapcsolódva a videózáshoz is, egyre több ilyen víz alatti kamerás dolgot látok. Ugye a guruk sok kezdték el, Steve Ringernek is van már nem egy, akkor a Matrix is csinált ilyen víz alatti, ott búvárral mutatják be a dolgokat, és sokszor ott is azt látja az ember, hogy ami nekünk is a vízparton a fejünkben van, a víz alatt teljesen más dolog történik, és pont Steve Ringer is mondta ott viccesen az egyik ilyen filmben, hogy a francba, ezt nem kéne megmutatni a horgászoknak, mert ebből micsoda előnyt tudnék micsoda előnyt tudna kovácsolni. Láttad, gondolom, te is ezeket a víz alatti dolgokat. Neked mi volt ezek között az, amelyik azt mondtad, hogy basszus kulcs, ezt marhára nem gondoltam volna, hogy ez így működik? Én mindig úgy gondolkoztam, meg például eltetésről, meg csaliról, vagy bármi más a kosárméretről, megpróbáltam belátni a vízbe, szóval elképzelni, hogy most ott vajon mi történik, és egyébként meglepő módon sokszor nagyjából a fejemben olyan forgatókönyv játszódott le, mint amit láttam a filmen, a tényleges valóságon. Nem mondom, hogy nem lepődtem meg bizonyos dolgokon, de egy biztos, hogy ezek a felvételek, nem azt mondom, ez a jövő, de hogy ez irgalmatlan előnyhöz juttatja azokat, akik ezt láthatják, és mivel gurusok megfilmesítették, meg még egy jó párra meg is fogják, meg is tették egyre többen. Ez a nyilvánosságnak is elérhető. Ezért mindenki többet tanul, ezért csak hálásak lehetünk nekik, hogy ezt a tudást, ezt megosztották velünk. Én magam még nem gondolkoztam el azon, hogy víz alatti kamerás felvételeket fogok csinálni. Mi vizénk nem is mindegyik alkalmas, mert ha már ott sem mindegy. Ha látótáv nincs 1 méter, sőt inkább 2-3 méter, akkor már nem is nagyon lehet ilyen filmet csinálni, vagy minőségi tartalmat gyártani, minőségben ezeket a videókat leforgatni, de ha erre van lehetőség és kapacitás, akkor szerintem egy nagyon hasznos dolog egyébként. Egy új dimenzió ebben a sportban, hogy szemünkkel láthatjuk azt, hogy mi történik ott lent a víz alatt, vagy a mederfenéken, és hogy viselkednek a halak. Volt olyan dolog egyébként, amit láttál itt ezeken a víz alatti felvételeken, és azt mondtad, hogy változtatsz a pecádon, mert látod azt, hogy ahogy most csinálod, az valószínűleg így nézhet ki a víz alatt? Hát, vagy nagy csoda nem volt. Vagy nem néztem elég figyelmesen, de úgy bevallom őszintén nem változtattam. Egyrészt eddig sikeres voltam úgy is, ahogy ezek nélkül, a videók nélkül, mert amúgy bevallom őszintén nemrég néztem meg őket. De nem láttam olyat, ami... Nagyon sokan meglepődtek például azon, hogy a hal hányszor fújja ki a csalit kibe a metódhorgászatnál. Én ezt úgymond előtte ezt nagyjából sejtettem, meg tudtam. Ez is olyan dolog, hogy az ember csak kipróbálja saját ujján, azt se akar be 10-ből 10-szer, nem fogja meg a horog azt a bőrdarabot, ez a hal szájában is így van. Nem igazán tudok most neked olyan példát mondani, amit megváltoztattam, és esküszöm elmondanám, szóval nem tipfolnám. Beszélgettünk itt apró trükkökről, meg dolgokról, például az Abertavon is. Nincs, most jelenleg még nem éreztem olyat, amit úgy tényleg megváltoztatnék. Nekem ami egyébként a legdurvább és legelgondolkoztatóbb az, hogy amikor tök pici kosárra horgászunk, ilyen XS-es vagy SS window kosárra, vagy 3-4 soros alagút kosár, akkor egyébként az így nagyon sokszor már 4 soros kosárról, ami egyébként nagyon pici kosár, az a vélemény az embernek, hogy úristen, ez már mekkora, már túlvethetjük a halat, és akkor látva a mederfenéken a felvétel alapján, hogy egyébként az a mennyiség, az ott mire számított a fenéken, semmi, elveszik az iszabbat, de valahogy mégis az érzés, a felvétel alapján föltennék egy ekkora kosarat, hogy legyen valami nyoma a fenéken.
És egyébként meg a tapasztalatok azok, hogy fölteszek egy ekkora kosarat, és csak folyamatosan nézni fogom a beleúszásokat, nincsen kapásom, mert túletettem a halat. Holott a felvétel alapján biztos etetnék, mert hát egy ekkora kis pöttyön horgászok, hát az most mi? De mégse. Szóval kicsit az ilyen átverős is ez a dolog, olyan vizuális csalódás, vagy optikai csalódás ez az egész. Nekem bevezetetés kérdésbe. Nekem az volt egyébként a legmegdöbbentőbb ebben, amikor a dévérezés volt hosszú előkével, hogy a Keszek fölvette a csalit, és hogy ott úszkált föl alá, és kint a fonogzsinóros lágy spiccen egy pöccint is nem lehetett látni, közben a hal már leírtott, körbejárt mindent a szájában a horog. Hát ez azért lehetett tudni előtte is, hogy amikor még van nagyon sokszor az, főleg amikor sok hal fogunk, szóval tényleg sok halról beszélgetünk, hogy kicsit nagyobb kosarakkal, főleg tényleg nagyobb kosárnál látszik ez jól. Miért van az, hogy van olyan etap, 10 halból 6 már nincs kapás, és szájban van, sőt tovább még nem szájban van, hanem nagyon mélyen van a halok. Azért van, mert eszik vehemensen, és olyan vehemensen eszik, hogy eszik tovább. Ez úgy lehetett tudni a tapasztalatokból, hogy ha az ember kicsit többet etett, több halat vonz oda, agresszív táplálkozásra bírja őket, akkor miért vannak kapás nélküli halak mélyen a horog? Azért van, mert eszik tovább. Ezek nyilván jó a felvétel, de ezeket meg lehet tapasztalni, például ezt pont meg lehet tapasztalni felvétel nélkül is, mert az ember belegondol, mi miért történik, akkor ezt akkor rájöhet, ha belegondol, igen, de mondom, a miérteket tudni kell, és ha az ember tudja miértet, akkor például ezen a videón ezen részén nem lepődött meg. Van-e neked kedvenc halföld, mire szeretsz a legjobban horgászni? Hát ez időszakos egyébként. Én nyáron nagyon szeretek pontyozgatni, ez úgy azért csak fajn, hogy Viszi. Igen, szóval, hogy karikába vágja a kis nagyon finom lágybotokat, én szeretek lágybotokkal, hogy szépen tényleg vissza az egész botot, szól a fék akár, vagy visszaforgásgátló, vagy kinek mi. Én azt nagyon szeretem. Tavasszal nagyon szeretek keszegezni, imádom a tavaszi dévérezést, ez nagyon jó. Összemárnázni, szóval ez én időszakosnál össze Dunai márna, Dunai halak, padúc, télen meg igazából semmi más, csak sülő. Szóval én azt nagyon szeretem. Hobbiból járok is pergetni, igen, azt is sőt nem leginkább, hanem csak a Dunára, én nagyon szeretem a Duna folyót, mert nőttem föl, sőt a Dunán nőttem föl, ott tanultam meg kb. Horgászni. Nekem az nőtt a szívemhez, és óriási sülőállománya van a Dunának, sőt talán az országban az egyik legnagyobb. Én azt nagyon szeretem, de csak hobbiként. Téli kedvenc halam az egyértelműen a süllő. És ugye halat viszont meg nem eszel, azt mondtad. Tehát ilyen vallásos áhítattal vagy a halak iránt. Hát ez nem egy vallás, de valami hasonló. Ahhoz nagyon hasonlító dolog, igen. Én egyáltalán nem eszem halat végképp, nem viszem haza. Balatonon már volt, hogy majdnem megkergettek, mert visszadobtam a 8-as sülőt, amikor fogtam egyet, és hogy mit csinálsz, hülye gyerek, ezeket már volt, hogy megkaptam, és rendesen veszélybe éreztem magamat. Nyilván ez most egy kicsit kiszínezve a sztorit, de igen, szóval nekem a hal az nem étel, hanem társ, vagy nem is tudom, hogy tudnám ezt jól megfogalmazni. Versenyhorgász vagyok, nem pedig húshorgász. Mindazok mellett egyébként nem ítélem el azt, aki halt eszik, és azért horgászik, hogy legyen a konyhaasztalon ételt. Nincs ez semmi bajom, én nem ez vagyok. Én elfogadom őket, remélem, hogy ők is úgy el tudják fogadni az én gondolatmenetemet. Én ezt egy sportnak tartom. Nekem nem más. A végezetül most így a végéhez értünk most már a podcastnek, nem akarom nagyon rabolni az idődet, bár szerintem éjfélig el tudnánk így beszélgetni a pecáról. Én felolvasnék neked egy rövid kis szösszenetet, majd biztos rá fogsz jönni, hogy kitől származik, ami szerintem azt gondolom, hogy így keretbe fogja foglalni mindazt, amiről most így beszélgettünk. Hát így szól ez a kis, mondhatom azt, hogy üzenet. Volt élsportolóként tudom, hogy mennyi örömet ad, és mi mindenre megtanít a sport, így fontosnak tartottam, hogy Peti találjon valamit, amit szenvedéllyel csinál, és amiben örömét leli. Az a haba tortán, hogy ennyire eredményes benne, ami mérhetetlen büszkeséggel tölt el. A lehető legnagyobb segítség, amit annó kaphatott tőlem, az, hogy nem szóltam vele, hogy mit és hogyan csináljon, hagytam, hogy a saját útját járja. Pályafutásom alatt sok tehetséget láttam elkallódni, aminek az egyik oka az volt, hogy a szülő a saját vágyait akarta megvalósítatni gyermekével. Én nem akartam, hogy így járjon. Természetesen, ha megkérdezi a véleményemet, szívesen megosztom vele. A háttérember kifejezésnél is úgy gondolom, hogy jelentősége van a háttérszónak. Amiben tudok és amiben kéri segítek, hiszen látom, hogy mi van a csillogás mögött,
hogy fizikailag és mentálisan milyen megterhelő egy versenyszezon, főleg annak, aki ennyi korosztályban és ennyi szakákban indul. Kívánom Petinek, hogy a gyermekkori öröm emléke soha ne halványodjon el, hogy mindig emlékezzen rá, kiket is nevezett meg Andó a legjobb barátainak. Ezek anyaszavai, de apa gondolatai. Én azt gondolom, ezt nem tudom, hol találtad egyébként, mert én ezt hallottam már, de ezt hol találtad, arra halványgőzöm sincsen. Majd elárulod. Hát esküszöm, ez óriási, már csak ezért megérte. Tényleg ez hatalmas emlék, meg élmény, mert ezeket hallottam 10 éve, amikor még élt apa, meg folyamatosan, de így nem szembesített vele mostanában senki az elmúlt nem tudom hány évben. De ezek azt gondolom nagyon szép gondolatok, és nagyon helytállóak, mert jó versenyhorgász akkor tud lenni valaki, szerintem a saját tapasztalatai árán tanulta meg a dolgokat, vagy esetében pofára is abból tanult. Nekem tényleg mindig, ahogy a levélben is ott van, mindig ezt tanították szüleim, hogy amit csinálok, azt én csináljam, ne pedig valaki irányítson a háttérbe, és én legyek a kivitelező, hanem legyek én a ötletgazda és a kivitelező egyszerre. Én szerintem ennek nagyon sokat köszönhetek, hogy ennyi minden nyertem, hogy sok helyzetre meg tudtam saját magam reagálni, sok bizonyos szituáció, horgász szituációra tudtam improvizálni azok által, hogy már voltam ilyen szituációban, és én oldottam meg, nem pedig odaadták a megoldó kulcsot, hanem én találtam rá. Ez szerintem egy fontos dolog. Nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, és hát kívánom neked azt, hogy amikor veterán horgász leszel, akkor is tudjunk majd beszélgetni az elmúlt 50 évedről, az nekem azért is jó, mert akkor már én szerintem ilyen 89 éves leszek. Úgyhogy, és nagyon szeretném azt, hogyha minél több világbajnokságon tudnék tudósítani majd a sikereidről, vagy akár országos bajnokságokról is. Hát nagyon szépen köszönöm. Nagyon sok sikert kívánok neked, és még végezetül azt kell elmondanom egy ilyen önvallásnak, hogy én egy időben, mikor te elkezdtél így erre az útra lépni, és kijelentetted, hogy na már pedig te csak horgászni akarsz, szkeptikus voltam annak tekintetben, hogy mondom, valamit még kell csinálni, mert ebből nem lehet, úgymond ebből nem lehet megélni, de te bizonyítottad azt, hogyha az embernek tényleg vannak egy kitűzött célja, vannak álmai, és azért tenni is hajlandó, akkor azért ez lehet sokkal több, mint csak egy egyszerű hobbi, tényleg lett egy ilyen, úgymond egy élethivatása is az embernek, és én kívánom, hogy ebből tudják valóban megélni majd nagyon-nagyon sokáig, nagyon hosszú évig, és még sok szép sportsiker legyen. Kívánom ezt én is az egész sportágnak, nem csak magamnak, meg hozzám közállóknak, hanem az egész sportnak, hogy ez így legyen, és egyszer komoly sportággá nője ki magát. Most is az, de még van hova fejlődni, és szerintem én bízok a közösségben, meg a horgászokban, hogy ez egyszer érje azt a célt, amit mi szeretnénk versenyhorgászok. Így legyen. Hát nektek nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velünk ezen a podcasten. Köszönöm szépen még egyszer a Twire Stúdiónak, hogy rendelkezésemre bocsájtotta a stúdiót, illetve a technikát, és hát tartsatok velem a következő beszélgetésen is. Sziasztok!